Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Mai nap ismét folytatjuk a Sherlock Holmes Crimes and Punishments-et. Kis emlékeztető, ugye annak, aki nem volt tegnap. Sikerült megoldanunk az első esetet. Úgy döntöttünk, hogy 2 gyilkos lesz. A fiatal srác, aki segédkezett, úgy véltük, hogy ő segédkezett a dolgok ellopásában, majd az idősebb, aki ugye ő volt a kertész, és hát viszonya volt az áldozatnak a feleségével, és úgy döntöttük, hogy mind a ketten bűnösök, így igazából ennyi is. Aztán eljutottunk, és hát a Sherlocknak a testvére segítséget kért a második ügyben, ugye, hogy nyomozzunk ki dolgokat. Aztán, vagyis hát vakációra indultunk, de nyomozás lett a vége. És ennyi igazából, más úgy nem volt. Hát most az eltűnt vonat ügyét nyomozzuk, ugye, ami már a történetből kiderült, hogy nem tűnt el, hanem meg nem is jött a vonat, csak úgy átverték az embereket. Na mindegy, nem szaporítom tovább a szót, úgyhogy folytassuk a játékot. Tegnap elvileg eljutottunk a tóig, ott hagytam abba. Reméljük, hogy ott is folytatjuk. De hát majd kiderül, hogyha elindult a játék. Na, mindjárt meglátjuk. Folytatásra megyünk rá. De elvileg igen, itt vagyunk a tónál, jó van. Akkor innét folytatjuk. Ez micsoda? Semmi, jó. Hát beszéljünk a Watsonnal. Kérdezi, hogy mit csináljunk most. Hát kéne az a csónak. Akkor erre nem tudom menni. Meg kell vizsgálni ezt a Doncasteri állomást, ugye vasútállomást. Aztán meg kell vizsgálni a mellékvágányt Chesterfieldnél, és ennyi igazából. This place was abandoned fairly recently. Vécék. Jó. Na akkor...
menjünk először Doncasterhez. Tudunk következtetéseket levonni. Nem. Jó, mindig most hagyjuk a következtetéseket, menjünk megvizsgálni a vágányokat. Aha, itt lesz a váltó. This railway branch should lead to the quarry. The switch is rusted, but it still works. Hát, hogy rozsdás és... The rail is rusted and looks old, but the railway is still usable. rozsdás és működőképesnek The tűnik. rail is rusted and looks old, but the railway is still usable. Használhatónak tűnik, azt mondja Sherlock. The railway ends here. Itt That is végződik. strange. Furcsa. Fölszedték a sineket. I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Meg kell nézzük itt is. Nem igaz. Itt a váltó. A discarded item, possibly thrown from the train. There are no tracks or footprints on the ground. Vagy hát ez nem biztos, hogy a váltó. Ez a váltó. Csak valamiért nem látjuk. But I don't understand, Holmes. Why would anyone This road should lead to the town of Evesham. Hát akkor ez nem jött össze. Akkor mindegy.
vissza az állomáson. Valamit meg kell vizsgáljunk. No. This ashtray is full of ash and cigar stubs. Apparently, there was a conflict between the Mexicans and the Chileans. Van egy... volt egy veszekedés a mexikóiak A és a... greenish-brown cigar with a strong aroma, a hint of peppermint. These ashes and cigar stubs are similar to the one that we found on the floor. Ugyanaz a Some of the stubs were recently smoked. There are others that appear fairly szivar, old. mint amit találtunk That means that the előzőleg, fellow ugye? spent several days here. Judging by his clothes, he's hardly a traveller or a tramp. Well concluded, my dear fellow. A man who smoked the Ricardo brand of Mexican cigar spent several long days at Doncaster Station. This ashtray is full of ash. Ugye... Hát itt kéne vizsgálódjunk. A telegraph. Na? Nincs más, nincs. Hát erre rá kell keressünk erre a Las Zarpasra. Ez egy embléma. Keressünk rá. My search should be focused upon the name Las Zarpas. My search should... Enciklopédiák. My search. Technológia. Itt lesz. Here it is. Itt az állomáson kell még nyomokat keressünk. Beszéljünk megint a mexikóiakról. There was a gentleman of Mexican origin, I believe, in the waiting room. Did you notice him? What? A Mexican? Here in the back of beyond? Are you quite sure about that? Ugye kérdeztük tőle, hogy volt egy mexikói származású emberke itt a váróteremben, és akkor is kérdezi, hát biztosak vagyunk benne, hogy mexikói volt.
I observe that you are a gambling man, Mr. Duff. You had hoped that your relocation to this small town might have helped ease your addiction, but it was not to be. I beg your pardon? Addiction to what? Ugye ez a függőséget jelent. Itt vannak ránk jegyek. We found a number of horse racing tickets inside your office. Well, we all have our weaknesses. An expensive obsession, surely, for a station master. It is none of your business. Mondjuk neki, hogy ez Occasionally nagyon attend the races with my drága colleagues. And anyway, that's my private life. hobbi, vagy hát egy nem Goodbye, hobbi. sir. Watson, it seems that both South Egy American companies were állomásmesternek, involved ugye? in the purchase of the mine. The man at Doncaster who fled our approach, he smokes Mexican cigars. Perhaps... Yes, Watson. We should certainly speak with him. Na és hol találkozunk? Beszélünk a... a váróterembe. Na, itt van mégiscsak. Please, sir, we would ask you not to leave. We have some questions. Arra kérjük, Are hogy you the ne police? menjen el. No, we are employed by the railway company. We are collecting witness statements Most about the azt train that disappeared fülöntjük, last hogy night. a Lo siento, vasút I'm in a hurry. Really? társaságnak It seemed that dolgozunk. you were waiting here for someone. Could you tell us if you were at the station last night? No, I just arrived from South America. Most A érkezett formidable journey, no doubt. Dél-Amerikából. Which country are you from? De Melyik Chile. országból jött, és mondta, hogy Chiléből. Ezek ráncok. Drága szivar. Erős testfelépítés. Chile? But you are Mexican. No, you are wrong. Why would you think I'm Kérdezik, hogy Mexican? Mexikó, yeah. Hát, mondjuk a szivar miatt. Because of your cigars. Sí, cigarrillos. So what? Those cigars are the Ricardo brand, from Mexico. It is quite Mexikóból impossible to van find ez them a anywhere but there. Pero szivarfajta, not ugye? your business. Azt mondja, nem a mi ügyünk. I don't suppose that you are on vacation. What Nem business hiszem, brought hogy you here? vakáción I van. was to meet ugye my fellow kérdezik tőle. compañeros. Where did you arrive yesterday? They were on that Csak damn tegnap train. érkezett. I will stay here and hope that the authorities find them, or their bodies. It's now my responsibility to repatriate them. Who authorized you to do that? The company I work for. Could you tell me the name of the company? It's not your concern. And what is your name? Enough questions. Buenas tardes. Hát elfaképni, Not a hagyott very elkezdtük friendly man, kérdezgetni, and ugye? he is lying. He said that he just arrived, but we Watson know that szerint he's been here for hazudik. several days. Néhány napja érkezett, ugye? Nem tegnap. Hát... Hát, mindegy. Na mindegy, jó van.
Ez is megvan, akkor nézzük. Nézzük meg a nyomokat. Mindegy, akkor hagyjuk. Pedig az állomást kell ellenőrizni. Nézzünk be a raktárba. Semmi. Watson, would you like some tea? No, Kérdezzük tőle, hogy akar-e teát, azt mondja nem. You'll find nothing interesting here, I'm afraid. Azt mondja, hogy nem találunk itt semmiféle érdekes dolgot. Elhagyott csomagok. Hoppá, hoppá. This postbag belongs to the station master. Ez a táska ugye az állomás főnökér. Majd itt egy levél. Egy levél The a station master feleségének. appears to have found himself in some financial trouble. Ugye arra kéri a feleségét, vagy a kedvesét, hogy bízzon benne. Azt mondja, hogy hamarosan elég pénze lesz, hogy visszafizesse a házat mortgage-ben. Pár napon múlik. Tovább tudod folytatni az életet ott velem. Remélem ezt szeretnéd. Remélem tudod, hogy törődni akarok veled. Remélem megbocsátasz. Mert megsértettelek, vagy bántottalak. Pár évvel ezelőtt. Jó, oké. Railway postbags. De hát nincs bennük semmi. Hát már hányszor nézem meg. Na, azt mondja.
Ez nem. Mindegy, beszéljünk csak vele még egyszer. You'll find nothing interesting here, I'm afraid. Ja, akkor nem tudunk vele beszélni. Ide meg nem tudunk bemenni. Akkor mégiscsak össze kéne párosítani a dolgokat. Na, összefüggések. Egy, igen. Szerintem ez szabotázs. Hát, igen. Volt. Na, akkor nézzük a többi összefüggést. Akkor azt mondja, hogy ellopták a vasúti sineket. Az nem. Ez se. Ez se. Na, itt valami lesz. Na, akkor még próbáljunk összefüggéseket találni. Valaki direkt dobta el szerintem a bányához vezető sineket. Ez se. Jó, akkor speciális. Lesz itt, azt mondja. Azt mondja, hogy hát a Doncasteren keresztül ment ugye a vonat, és ugye jelentette az állomásvezető. Vagy a vonat sosem ment keresztül Doncasteren, Doncaster állomáson, az állomásfőnök hazudik, és küldött egy hamis jelentést, mert megvesztegették. Szerintem ez lesz a dolog. Nézzük akkor tovább. Még van pár ilyen nyom. Aha. Akkor ez még nem jött össze. Itt is van valami.
Hát... Ja, hiányoznak. Ugye a sinek. Ezért szerintem ez lesz a jó, de majd kiderül. Hát, hogy választjuk azt, hogy a mexikóiak dühösek. Na, valami lesz itt. Ez egy csapda. Hát jó. Nézzük, hogy változott-e. Ja, aha, meg kell oldani, most van rejtét akkor. Na, akkor nézzük át újra a dolgokat, hogy kijöjjenek itt a dolgok. Megnézzük a térképet. Pillanat. Na. Hát... Szerintem így ment el a vonat bányáig. Vagy mindegy így, szóval ezen a részen. És akkor biztos, hogy nem ment el a vonat Doncasterig. Legyen ez a másik, akkor ezek nem jók, jó, akkor az vissza. Azt mondja. Ebből csak egy van. Nem változik semmi, jó, akkor vissza. Szabotás volt-e? Ezt megváltoztatom. Akkor lesz valami, igen. Igen. Na. Ugye itt a mexikóiak megölték a chileieket. És a bánya rejti a büntettet, ugye? Hogy ez politikai játszma, vagy a vakigazság. Hát vakigazság, vagy hagyjuk a Minecraftra. Legyen vakigazság. Ennyi. Na nézzük. Then the case is solved, Holmes. What do you intend to do? Well, I shall require assistance for the arrests. There were accomplices. Ah, but I know that look. You have your own ideas. What are they, Holmes? On the one hand, we have Mycroft and his tedious political games. He will locate the guilty parties without any trouble.
But Na, it will ugye be a a long and Minecraft meg drawn-out akarja process, tudni and a possibly with some compromise that résztvevőket, will be to Mycroft's benefit. Our other hogy option kik is the vettek local részt ebbe constabulary a and advice from our friend szervezkedésbe. Lestrade. The problem we have there is that the authorities seem to be incapable of acting quietly. They rely on brute force. It could result in an international scandal. All the same, I think that I prefer the forces methods. It would be better to resolve the case quickly and efficiently without any talk of politics. Let us go home then. Ő az I'd like erő to begin writing a draft of megoldásra this story. szavaz. No, I did not say that we had finished here yet. Még nem fejeztük be. all Itt right. mondja What did I miss? Watsonnak. Watson, we know that the Barcazas Company directors were trapped under the collapsed mines, along with the train and Robinson's prototype. But we still need to corner the guilty party. But how do you intend to prove... Oh no. Please don't tell me we have to dig out the mines. Mondja, hogy You may hát rest csak nem assured fogunk that I have a elmenni far better ásni idea. a... We have only to use our Bányáknál. corrupt Doncaster station master as bait. He will unwittingly trap our Mexican friend. Of course, you already had a plan. I shall follow you, Holmes. Na, nézzük akkor. Well, the case is solved and we shall be heading home. And may we have 2 tickets to London, please? Right away. Wait a minute. You've solved the case? In a manner of speaking, can you believe that the rescue service miraculously saved one of the Chileans who were on board the train? Meglepődött, hogy The police have megoldottuk az ordered his immediate ügyet. escort to London on the next train. He pulled through then? He's alive? Yes, by extreme good fortune. Kérdezi, hogy His életben condition is van-e a quite serious. The csávó. method of transportation Na, most has törbe its csaljuk. risk, but he will be held securely by the doctor and police officers. The gentleman carries some vital information on this case. I am sure of it. Ah, really? Your station will be famous, Mr. Duff. The Hát journalist ugye will be here before you know az it. állomás Goodbye, híres sir. lesz. Goodbye, gentlemen. Mondja, hogy az újságírók is itt lesznek, meg minden. Gentlemen, you are under arrest. Le vannak tartóztatva. You double-crossed me! Na, átvágtuk kétszeresen is. Na. Jó van. Good shot, Watson. I always Szép knew you were lövés, a Watson, talented mondja. marksman. I didn't want another life lost in this case, Nem Holmes. akart még egy Oh életet my elveszteni God. ebbe az I ügyben. thought I was a dead man. You shouldn't be so glad about it. You'll be up before the judge. Your testimony will be of great importance to the investigation. I would remind you that your cooperation will be the best way to ease your sentence. By the way, Watson, would you be so kind as to give me some shooting lessons later on? Yes, but Hát not in our most sitting room, and not with you veszünk wearing a blindfold. tőle leckéket, ugye a... Mi az a... Majd a Watsontól. Megtanít lőni minket majd. De ugye nem vázákra, meg ilyenekre, meg nem otthon. Hát... Elfogadjuk ezt. Vagy... Hát de megtaláltunk minden nyomot, akkor mindegy. Elfogadjuk ezt. Hát 22% ugyanígy döntött. Hát akkor egész jók vagyunk.
Ugye ez volt a második küldetés. Na nézzük, mi lesz a következő. Holmes, what happened? Na, valami történt. I Holmes. feel deathly. And you look it. Let me examine you. Megvizsgálja. Please don't tell me that you've returned to your old habits. Mondja a Watson, hogy csak nem tértünk vissza a régi szokásainkhoz. The pupil is dilated. Tehát pupillák. Na. The temperature appears to be normal. A hőmérséklete normális. I need to concentrate and count the heartbeats. I need to concentrate and count the heartbeats. A weak pulse, around Gyenge 50 beats per pulzus. minute. But you're dying, Holmes. Your pulse rate is dropping. We need to get you to the hospital immediately. Na, el kell vigyük The a kórházba. antidote. Give it to me. The antidote? You mean that you're poisoned? Valaki No. megmérgezte, és kellnek ez Please. ellenméreg. Drink it all. Don't tell me that you did this to yourself. Hemlock and datura. I was compelled to. Holmes, imagine if I'd not returned home when I did. What might have happened? I knew that you would. Tudtam, hogy... Mr. Holmes, Inspector Lestrade is here to see you. Mr. Holmes is unable to see anyone at the moment. He is unwell. A good day, Inspector. Ah, Mr. Holmes. Glad to find you Átvágta here. a I need your Watsont help. is. This is a strange one. We have brought in two young bankers from the city, sons of lords, members of the chamber, and so on and so forth. They were found stranded in a rowing boat that was drifting on the Thames. A romantic escapade with an unhappy ending, Lestrade. What? Well, yes, they were both in the bath, but what? As I said, And they were tied together. you are lacking in imagination, Inspector. Mondjuk Well, no, Kate, I'm not. Anyway, there was a banner flapping about in the boat with the RMS Oceanic printed on it and signed by the Merry Men. The Oceanic. Isn't that the largest steamer ever built? Yes. And A these two legnagyobb young tűzhajóról banker chaps beszél, are ugye? sons of the owners of the White Star Line, the company that built it. There are Ugye rumours of két corruption. I'm not interested in politics, bankos Lestrade. volt a keep it kádban, ugye? Here's another one that's a bit more complex and maybe to your liking. It's a murder, but we're unable to A find any weapon. gyilkosság, ugye azt We mondja, haven't touched anything. de nem It's at the találta meg Roman a Baths in fegyvert. Strand Lane. A murder, nyúltak a semmihez vanishing se. weapon, the Roman baths. That's for us. Római Watson, fetch your hat. fürdőben. Eltűnt fegyver után fogunk nyomozni. Mi a feladat? Na, menjünk akkor a fürdőbe. Na nézzük, mi lesz itt. Ha betölt. Betölt, jó van. Na, még szép építés Beautiful van. place.
with a dreadful murder. The body of Sir Rodney Bentcliffe is still in the steam room. It has not been touched, per your usual instructions, Mr. Holmes. Senki nem I jött shall be waiting a for you here, but please hurry. Are you able to gyanúsítottakról identify the kérdezzük. men who were with the victim in the steam room? Yes. The manager of the bath, Sir Gregory Pitkin, a lad from the city council, Garrow, and an archaeologist by the name of Blinkhorn. I think the plump one, Garrow, did Ugye a it. He doesn't seem szaunában right in the head. hárman voltak. Well, we shall see. Hát, Was there anyone else here, apart from those gentlemen in the steam room? volt Yes, bárki and itt, Mr. aki Phillips. He was the one who called the police. He'll be able to give you more details. és akkor mondta, hogy a csáv volt itt, ugye ő hívta a You rendőrséget, found no murder weapon? nem No, találtál That's why I called you. All three witnesses and the gyilkos victim were fegyvert locked in when kérdezi. the murder occurred, and they remained Ezért so hívott until we got minket, here. ugye? We even had to pick the lock to enter. I see. Feltörték a zárat, hogy be tudjanak menni. Beszéljünk vele is. Good day to you, Mr. Phillips. My name is Sherlock Holmes, and this is my colleague, Dr. Watson. Would you be so kind as to Bemutatkozunk, answer our bemutatjuk questions? Certainly, sir. Watsont is, és akkor kérdezzük, hogy válaszolna pár kérdésre. Először csináljuk meg a profilját. Egyedül él, mert ugye elvágta magát az ollóval. Fényes a gombja. Manchester City, vagy város. Van egy távirat a zsebébe. Please tell us the chain of events from the start of your day. Everything that you can remember. The slightest detail Mondjuk may neki be of minden, mondjon, importance. amire emlékszik. Very well, sir. I came in at 6:30 this morning, and I opened the baths. 6:30-kor I made jött, sure that the room was clean, kinyitotta and I prepared the towels. The brazier was still burning. There was a fire burning fürdőt, all ugye. night. Yes, Sir Gregory ordered me to light the brazier yesterday. It takes some time until the room is fully heated. The gentlemen had a meeting at 9 o'clock this morning. I wanted everything to be 9-kor perfect. jöttek az They'd been in emberek. the steam room for 20 minutes when I suddenly heard shouting. I ran to the door, 20 but it perc was után closed. I couldn't open it. So I hallott ran out to valami the street to call for the kiabálást. police. One constable came up, and then there were others, and they picked the lock. Then Inspector Lestrade came along, and he told us that nothing should be touched. És akkor kérdezzük, hogy hol vannak a többi Did you receive látogatók. any other visitors this morning? No one. Until these gentlemen arrived. Kérdezik, Sir hogy Gregory was the first. senki nem jött And be. then, while we were discussing work details, Sir Rodney and Mr. Blinkhorn arrived, and Mr. Garrow followed. What happened after that? I waited until Megérkeztek they'd all aztán. entered the steam room, then I returned to the hall. The changing room door was open, Visszament so I should az hear if they needed előtérbe, anything. ő, amint You would have heard megérkeztek. if someone had entered or left the steam room. Certainly, sir. These doors make a lot of noise. Ezek az ajtók ugye nagy csapnak. Na akkor mi a feladat? Meg kell találni hiányzó fegyvert. Frigidarium. Itt hideg van, gondolom. The steam room. Itt a gőz szoba. Menjünk először ide. Expensive clothes. Drága Belonging to one of the ruhák. men from the steam room.
ez. An ice bucket to keep the champagne chilled. Üres fürdő, hogy hidegen tartsa a pezsgőt. Unopened. It was Nem intended to be nyitották ki enjoyed a after the steam session. pezsgőt, ugye, mert a gőzfürdő után akarták, gondolom. Champagne for a special occasion. Pezsgő. Egy speciális eseményre. Na, itt vannak a halottak. Lord, Holmes. Ah, death with a peculiarly Roman piquancy. Like the one you almost had an hour ago. Let us forget about that. Vizsgáljuk a testet, nézzük meg az arcát. There was only one hit from the weapon. It Egy pierced the right eye straight ütés through to the érte. brain. Death would have been instantaneous. Some dirt or earth. I'll take a sample. Valami föld, vagy valami van a környéken. Some dirt or earth. The wound should not have bled so profusely. This pool is rather large. Ez a seb sokkal nagyobb. Biztos van valahol még valami. Look, Watson. He Egy was wearing a gyűrűnek a ring. helye. He very likely removed it before the steam session. Levetette, mielőtt bement volna a gőzfürdőbe. The death is very recent, between 30 minutes to 1 hour ago. I think we have found all that we can here, taking into consideration the abysmal lighting. Constable, we have finished with the body. Most We elvitetjük a don't have many testet. leads here. What concerns me is that we still have to find the murder weapon. Megtaláljuk a gyilkos Please fegyvert. have the body removed without disturbing anything else in the room. All right, Mr. Holmes. Úgy vigyel I a was testet, wondering, hogy ne It's fairly reckless to carry out a murder bolygasson meg inside semmit a a closed szobába, ugye? chamber. Why do you suppose they did it? There are a great many possibilities. The murderer was in a hurry, or A he is an gyilkos artist, or a sietett, ghost, or he wanted to vagy ensure that egy I'd be brought in on the case. sietett, Probably vagy the mi latter. az a You are ridiculous. Do művész you know that? volt, vagy szellem, ilyen poénokat nyom az a Holmes. Azért is I should check this vizsgáljuk meg. blood sample at Baker Street. Ezt ellenőriznünk kell. A házunknál. Ó, This van key egy was covered kulcs. in blood. I should ask Phillips about it. Ott egy kulcs volt. The brazier is still burning. The heat here is extreme. I will need something to pick up this melted metal. Hoppá, ott valami lesz ott benne. It is too hot. I cannot reach into it. Na. With the Ez a steam on, kapcsoló. I'm unable to see even a few feet away. Pár métert látsak, hogyha a gőz megy, ugye? Aha, ott van valami.
Ja, nem ezek kapcsoló. Akkor mindegy. With the steam on, I'm unable to see even... Most el van zárva. One lens is cracked, Na, az probably due egyik to the lencse temperature of the megtört. brazier. These lenses are for myopia. The wearer is short-sighted. Nézzük maga a törölközőjét. Blood traces wiped on the towel. Vér van a törölközőjén. It's horrible. So Rodney, he's dead. Can't we speak about it Ennyi somewhere else? borzalmas. Rodney meghalt. I'm in shock. I don't want to talk. Nem akar beszélni, mert sokkos állapotban It's van. horrible. I can't talk at the moment. Nem tud beszélni ebből a pillanatban. Milyen rendesek. These clothes belong to one of the suspects from the steam room. Clothes belonging to one of the suspects. Na, Mr. Holmes, I should like to take the suspects to the yard. You can interrogate them there. Any na, objections? ugye a gyanúsítottakat a... None, Lestrade. a rendőr őrsön fogjuk megtalálni. Kérdezik There is tőle, a hogy bottle of ki champagne on vett ice in the changing room. Do you have any idea who left it there? There ki is? hagyta ott. Are you quite certain? I didn't pay any attention. Nem Do you believe that it's figyelte. important? No. How many people have keys to the steam room? We have just the one key for now, which Sir Gregory gave to me. So, this morning you opened the steam room, and then? I put the key inside my desk, but when they called, I couldn't find it. It had disappeared. I don't know where it is. Na ugye Did you leave the csak baths at egy any kulcs time or van, receive és any visitors? No, sir, I did not. azt mondja, hogy hát kinyitotta a gőzt, most a gőzt, beszélek össze-vissza. Hát a szaunát, és hát mindig a fiókjában van, és hát ugye nem találta ott. Reggeli távirat. Ez lesz You are not az. telling the truth, Mr. Phillips. Nem mondja You az left your igazat. work this morning, and you went to the post office, Elhagyta where you dispatched a munkáit. telegram at around 7:30. But how could you... No, The telegram was for someone in Manchester. Valakinek Holmes, it's Manchesterben I küldött tell you everything. táviratot. I left the baths at 7:20. My sister wrote to me yesterday, and she A needed a reply. testvére, Her mother is lánytestvére unwell. írt neki. I was away for 20 minutes, and I closed the baths on my way out. Did you receive a Ezre reply from your sister? becsukta a No, she wasn't meant to. I just szaunát. told her to pawn my old school uniform so that she could pay for the medication. Did you check to see if the key was still in your desk when you returned? No, I didn't. Please, Mr. Holmes, don't tell the police about this. Sir Gregory would give me the sack. I need this job. I see. Ugye
arra kért bennünket, hogy ne mondjuk el a rendőröknek, mert ugye szükség van erre az állásra, mert ugye a tesója, azt hiszem beteg, jól olvastam, mindegy. A lényeg, hogy elhagyta a munkáját, és kérdeztük azt is tőle, hogy ellenőrizte, hogy a This area serves as Sir Rodney Bentcliffe's workshop. na ez a Sir Rodney-é. A polcokat nézzük meg, mik vannak itt. A glass plate negative is missing. Hiányzik egy negatív. It is a glass plate negative of an Egyptian statue. Egy egyiptomi szoborról. A glass plate... Glass plate negatives, a remarkable method for recording ancient civilizations. Na, mi van itt? Archaeological findings. Old clay pots with numbers inscribed upon them. Mik vannak itt? Itt egy irat, kedves barátom. A következő hónapban lesz egy konferencia. Egyiptomi. ...1893 volt egy figyelemre méltó év a munkám során Egyiptomban. Most az angol történelemre fókuszálok. Remélem sok, vagy hát nem remélem, szeretném, hogy sok újságíró lenne ott. Jegyezt fel ezt az eseményt. Újra akarja a barátságokat hát feleleveníteni, vagy valami ilyesmi. Aztán ennyi. Itt egy újság. Nézzük. A fürdő újra nyit, ugye? Mindegy, lényegtelen. Mik vannak itt a kutatások? Na, itt egy irat megint. Ez valami nagyobbnak a része, ugye? De nem tudja ebben a pillanatban meghatározni, hogy minek. Archaeological findings. Old clay pots with numbers inscribed upon them. Valami van a Archaeological vázában. findings. Old clay pots with numbers inscribed.
A shape has been cut in the plate. What should be done with it? Ki van vágva egy rész. Tools used by archaeologists in their research. Ezeket az eszközöket ugye a régészek használták a I kutatásaikhoz. will need these tongs. Ez jó lesz, kivenni a követ. Gondolom én. Na, itt mi van? Na, beomlik, de jó. My God, are you all right? I wonder how Kérdezi, this hogy could jól have happened. vagyunk-e? Yes, it is somewhat treacherous. Fortunately, I am unscathed. To where does this corridor lead? Hova the vezet ez a frigidarium, the cold folyosó? room. Barely A unscathed hideg and by a szobába, very ugye? small margin. And treacherous is an understatement. Vizsgáljuk meg. Those stones weigh tons. We won't move them. It Nem does not tudjuk matter. elmozdani If our ezeket. investigation requires it, we shall ask for them to be removed. Meg kell kérjük őket, hogy távolítsák el. What should we do next, Holmes? Nem, még nem megyünk ki. Megpróbáljuk kivenni a követ. Nem ide megyünk. Vegyük ki a... Ahogy. I should analyze this melted metal. Analizálnunk kell ezt a megolvadt fémet. Hopp, hopp, hopp. The grid cannot be removed. The weapon is nowhere to be found. Ahol? Ennyi. Hopp. Mr. Holmes? Semmi. Ennyit tudunk vele beszélni? Akkor jó. Na, nézzünk még itt is körül, hát ha... No, These baths are becoming sinister. vele se tudunk beszélni. Mr. Holmes? Akkor... menjünk ki, vizsgáljuk meg ezeket a... dolgokat, amiket... felvettünk. Na nézzük. Analizáljunk dolgokat. Selenite. Pyrite, otherwise known as fool's gold. Ugye ez a pirit, ez a bolondok aranya, ugye? Legalábbis. White clay particles.
Interesting. According to the color and its composition, Fehér I agyag. deduce that this sample is white clay. Now, I need to find which area near London this sample belongs to. És meg kell nézzük, hogy hova tartozik Londonon belül. The sample of dirt belongs to the White London clay region, located near the city of St. Albans. Szent Albán. Analizáljuk a vért. Let us analyze this blood sample. This blood has not coagulated well. It seems very liquid. That Nagyon is strange. folyékony. Let us see És what ez is inside furcsa. it. Hydrogen peroxide will bring any foreign matter to the surface. Adjunk hozzá I hidrogén must take a peroxidot. pipette and place several drops of hydrogen peroxide. Kell a pipetta. Pár csepp. Water. This blood is heavily diluted with water. Ez vízzel van higítva. Na, mit találtunk? This is a piece of metal taken from a brazier. It Ez egy appears to be darab silver, fém, but amit ugye I need to be sure. kivettünk a... If it is silver, it will be possible to melt it, since silver's melting point is at around 900 Hogyha degrees ezüst, Celsius. akkor Let us 900 compare fokon this sample with a silver penny by testing it with acid. If it megoldva. changes color to match the result of a reaction with a silver coin, then it is silver. Hogyha változtatja a színét, ugye akkor ezüst. I must take a pipette Ja, and place several drops of acid upon the samples. megint a pipetta kell hozzá. The reaction is the same red stain. It is silver, Ugyanaz a Britannia reakció, silver quality. szóval ezüst. My analysis table. It is useful for my work. Ja, hogy nem tudunk már mit analizálni. Hol? Akkor. Menjünk a rendőrösre. Aztán beszélünk a gyanúsítottakkal, hogy mi a helyzet. Mondjuk nekik, hogy mi vagyunk azok. Good day to you, Mr. Holmes. Na, kezdjük innét. Sir Gregory Pitkin's visiting card. Ez egy látogatói A kártya. fountain pen with solid gold trim. Töltőtól. An embroidered silk handkerchief. When Garrow found Sir Rodney dead, he wiped the blood upon himself. A phial with herbs. Do you know what it is, my dear fellow? It's the St. John's wort flower, Holmes. It's commonly used as a drug against melancholia. However, an overdosage might lead to a rash or even hallucinations.
Ez hallucinációkat okoz, hogy ez egy szer, valaki kapta. Egy levél. Érdeklődik, hogy hogyan változott meg a fürdőnek, hogy lett jobb, ilyesmi. Mondja, hogy hát a hűtő része az ugye publikus. Máshol kell kutasson. Ilyenek, mert ugye An ordinary pencil. egy normál ceruza volt. Itt a jegyzettembe. Rodney Bentcliffe's notebook. It may contain something of interest. Valami érdekessége. The last pages were torn out. We must find a way of retrieving Sir Rodney's last lines. Watson, please prevent anyone from entering the room. But first, fetch me a pencil. Mondja, hogy kell To begin neki with, egy a few strokes of the pencil ceruza. will be enough. I don't want to damage the traces. Működik. Átsatírozzuk. No. And then to gently smudge the leftover pencil marks with a handkerchief. I'm sure that Watson won't mind if I use his. Rá kell nyomni. El kell kenni. Zsebkendővel. Na nézzük, mi volt az írás. Mr. Holmes, the coroner... But what are you doing? Tampering with the evidence? I prefer to make them talk. Today, I almost found it. This date will go down in history. Sir Rodney was about to make an outstanding discovery. Wonderful. I could retrieve only the final words. The rest of it is lost. Perhaps the autopsy will assist us in that matter. I'm not sure that I can allow you to inspect the body now. I am sure that you must, Constable. Well... Na, azt mondja, hogy 63 éves. Ugye ez a jelentés a halott kémtől. Ó, hát ebből nem sokat. A hand-drawn map. Egy kézzel rajzolt térkép, egy érme. An old and rather dirty coin. Egy régi, öreg, piszkos érme. This ring was most likely the one that Sir Rodney wore. He removed it before entering the steam room. Levett ezt a gyűrűt, mielőtt belépett a gőzbe, ugye? I see the join.
This ring was repaired, and quite badly too, with silver. Már javítva lett, elég rosszul, ezüsttel. An Egyptian symbol. It is a very old jewel. Why on earth would they wear such a ring? Régi A very pertinent question. ékszer, ugye? Egyiptomi. Nézzük, mi a feladat. Vizsgáljuk meg a holttestet. Nézzük. According to the coroner, there were no cardiac problems nor lung congestion, but there were traces of fungus, possibly contracted from the Egyptian tombs. The coroner observed no stomach nor liver disease, if we're to accept that Sir Rodney was an occasional drinker and 63 years of age. Hát, óvatosan ivott, ugye? An unusual wound, inflicted by a curved knife, which resulted in instant death, as the coroner's report says. Hát, ilyen ki is okozta. Some light bruising, caused by a rope. Egy kötél okozta a The bruising is sérülés. in lines. They were caused by a rope around the waist. Sir Rodney was descending somewhere. Érdekes. Ja, jó, másik irány. Hát kezdjük vele, ő áll. Please escort this suspect for interrogation. Good day to Kihallgatjuk. you, sir. My name is Sherlock Holmes, and I am assisting the police with their investigation of the murder of Sir Rodney Bentcliffe. Mondjuk, Would hogy you mi mind if I vezetjük asked a you a few questions? nyomozást. Not at all, Mr. Holmes. My name is Percival Blinkhorn. Na nézzük. Földet találtunk az ingóján. What is your occupation? I'm an archaeologist, specializing in the Roman period. I'm working on several excavation sites at present, including the baths at Strand Lane. Specializálódott régész. Can you tell me more about the baths? Well, we're hoping to retrieve a great many interesting artifacts from the site, and to list any items of value before their eventual restoration and exhibition. And has it been successful? It has, thanks to Sir Rodney. Na, a Rodneynak hála, ugye? Ugye ő volt, vagy rendezett neki kiállítást a leletekből, ugye, és elég jól sikerült. Kérdezzük, mit látott. Can you tell me what you saw today? Well, we entered the steam room and we all went to sit down. The steam was particularly dense, and I didn't see anything much further after that. I just heard Mr. Garrow shouting, but we all ran for the door and bumped into each other. I was very alarmed by this point. What did you do? Well, the door was stuck, and with all the steam, it was quite frightening. I was barely able to see my own feet. Garrow was covered in blood. Do you believe that Garrow killed Sir Rodney?
Oh no, vérvette körül. Garrow couldn't harm a fly. Nem tudott volna ártani senkinek, ugye kérdeztük tőle, hogy szerintem megölte valaki. Did you place the bottle of champagne in the changing room? No, I did not. Kérdezzük a pezsgőről, hogy ő tette oda az öltözőbe. We discovered some melted silver in the brazier. Did you put it there? No. Silver, you say? No, I don't know how it got there. Kérdezzük az ezüstről, hogy ő tette a cuccba, ami párologtatta a gőzt. Can you recall any recent event that would occur to you now as being a little strange? Valami furcsa dolgot We észrevette. had a small argument. Volt egy vitájuk, kis vitájuk. Sir Rodney informed me that he was to attend the London Archaeological Congress with me. Then he advised me of quite the opposite. And rather aggressively, too. Meggondolta magát, hogy mégsem viszi el a kiállításra, ugye? Do you recognize this ring? Certainly. It's the famous swan ring. Sir Rodney brought it back from his last campaign in Egypt. And he kept it for himself? Sir Rodney has had his own particular ideas of archaeology. What can you tell me about Garrow? Garrowról kérdezik. Nagyon szomorú he has volt. been acting strangely lately. He complains about De voices and erősnek visions. mutatta I will magát. keep an eye on him because I'm worried. Kérdezzük Rodneyról. What was your relationship with Sir Rodney? Mi a kapcsolata I couldn't say that he was Rodneyval, a ugye? kind man, no. But he was talented. I felt a great admiration for him, I Tehetséges must volt. say. Was it your first collaboration? I had met Sir Rodney briefly once in Egypt, and I'd shared my researches with him. Surprisingly, Megosztotta my work did convince him to come kutatásait here. vele. He arrived only a couple of months ago. Surprisingly? Well, Sir Rodney was, a cold man, and so very secretive too. But I learned so much from him. Nagyon titkolózó volt, ugye? De sokat tanult tőle. How well were your researches progressing before Sir Rodney's arrival? Rather well. Egész jó, ugye a kapcsolatuk azt mondja. Hát ez nem jött össze. Az érmét akartuk mondani. How well were your researches progressing before Sir Rodney's arrival? Rather well. Na, gyere. Akkor a gyűrűese. Most már. How well were your researches progressing before Sir Rodney's arrival? Rather well. Hát, akkor már csak a levél marad. How well were your researches progressing before Sir Rodney's arrival? Rather well. No, This letter reveals that Sir Gregory was prepared to put a stop to your work. Arra készít, hogy megállítson a munkájában, since Sir ugye? Rodney's Vagy arrival, munkáját he had calmed megállítsa. down. He allowed us to work. I'm not sure what they agreed on. What will happen now that Sir Rodney is dead? Well, I haven't thought about that. But if it's needed, I will fight to defend Sir Rodney's És mi lesz, hogy expectations. meghalt a csávó, ugye? Please escort this suspect for interrogation. Good day to you, Sir Gregory. My name is Sherlock Holmes. I'm assisting the police with their investigation of the murder that took place this morning. Would you mind answering a few questions? Tell me, Mr. Holmes, will I need to stay here for very much longer? Kicsit így agresszívan kezdte, vagy fel akartunk. Megkérdeztük, hogy felteszünk neki pár kérdést, de elemezzük szépen ki a személyiségét. Arrogáns kinézet.
Régészeti gyökerek. Ja. Munkája, You ugye? are the manager of the baths, is that correct? Yes, I'm passionate about archaeology. I wanted to restore the ruins. My ambition is to open the baths to the public. Ugye? Living archaeology can be a profitable business, although now I'm not so sure. I see. When do you wish to begin using the baths? When the archaeological researches are over, I will be free to complete the restoration. It is the usual process. És akkor ő mondta, hogy hát amikor a kutatása befejeződött, akkor ugye visszaállítja a dolgokat eredeti mi voltukba. Hát kérdezünk a gyilkosról. Please tell me what happened this morning. The test that we performed this morning was a success. The steam was working well. But then, of course, that awful murder. Tesztelték What did you ugye see? a The steam was too fürdőt, thick to see anything. But ask Garrow. He saw the body first. ugye Garót kéne megkérdezzük, mert ugye ő látta meg a testet először. Kérdezzük meg a pezsgőről. Did you bring a bottle of champagne to the baths? Absolutely not. Nem, So Rodney did, I kérdezik, think. hogy ő vitte a pezsgőt, és akkor mondta, hogy Rodney volt. Some melted silver was found inside the steam room brazier. Do you know where it came from? Silver? No. Ezüstről nem tud. Had Sir Rodney exhibited any recent strange behavior? Look, I'm not a suspicious fellow, but I think that he had professional interests elsewhere that he did not wish us to know about. Why should you think that? Where? I have no idea. But after all, it's not my business. Nem az ő dolga. Drogról Are you aware kérdezzük. that Mr. Garrow is under a form of medication? Garrow? No. I never liked that parasite. Do you believe him to be capable of murder? Well, he did have blood on him. Kezelés Does alatt that make him a állt. murderer? Szerinte ő a gyilkos. What was your relationship with Sir Rodney Bentcliffe? You were not particularly close. He had an unpleasant temperament. Suspicious. Authoritarian. Unkind. People possessed by genius may be forgiven for their nature, but not by me. Was he obstructive? Not at all. Everything he did led us to greater success. He helped us increase the potential of the building. Most a halottról kérdeztük a kapcsolatával, hogy hát nem volt közeli, ugye. How was the work progressing before Sir Rodney's arrival? Rather slowly, I would say. A lassúnak mondja a munkáját. Mutassuk a gyűrűt. Nem a gyűrű. How was the work progressing before Sir Rodney's arrival? Rather slowly, I would say. Az érmét. Az érmese. Jó. How was the work progressing before Sir Rodney's arrival? Rather slowly, I would say. Véres kulcs. Nem. Akkor csak a pezsgő lesz. How was the work progressing before Sir Rodney's arrival? Rather slowly, I would say. Vagy a levél. Akkor csak a levél lehet. How was the work progressing before Sir Rodney's arrival? Rather slowly, I would say. No, Sir Gregory, could you please explain this letter? You expressed the wish to call off the research work at the baths. It was all about Blinkhorn. He was merrily digging away and taking very little care about it, ruining everything and finding nothing of any value. But the arrival of Sir Rodney changed your mind? Sir Rodney's work was extremely promising, and it was good for the bath's publicity. So yes, I changed my mind. Meggondolta magát, ugye? No, akkor...
please escort this suspect for interrogation. Hallgassuk ki őt is. A good day to you. My name is Sherlock Holmes. I'm assisting the police with their investigation of the murder of Sir Rodney Bentcliffe. Would you mind if I asked you a few questions? A sztorit. Kik vagyunk, mi vezetjük a nyomozást. I am Tristram Garrow. Na, azt mondja, nézzük a profilját. Rosszul borotválkozott. Táskás szemek. Piszkos ruhák. Egy védelmező amulett van nála. Hát izzad. What is your occupation? I am a councillor at the district chamber. What were you doing at the baths? Mit csinál? Well, I follow the researches. I am interested in archaeology. You follow them? Yes. So many things happened and we need to know. Or perhaps it's better hidden. I beg your pardon, Mr. Garrow. I meant nothing by that. I apologize. No, gyilkosok Please try to recall what you saw today. The room was so hot. I had to remove my glasses. I was not feeling so very well in there. But you found the body. I saw the knife, you know, flying through the air. I saw the blood. I tried to escape. I don't remember. Saw the knife? What did it look like? Everything was as if in a nightmare. It all happened so fast. The knife was shining like gold. Olyan gyorsan történt, ugye, és hát fény lett, mint az arany. Kérdezzük a pezsgőről. Did you place the bottle of champagne in the changing room? What? No. Nem ő tette oda. Röviden válaszol. We discovered some melted silver in the brazier. Az ezüstről kérdezzük. It didn't help. The power is too strong. Kicsit így össze-vissza beszél. Had Sir Rodney exhibited any recent strange behavior? Well, he had been rather secretive these past few days. Last Thursday, for example, I saw him leave. When he returned, it was very late. He showed me some wet coins, Roman coins, and he started to laugh. Visszatért, akkor mutatott pár római érmét. Drogról kérdezzük. Thank you. Thank you. This will help me to calm down. Do be careful with the dosage. I will. I mean segít neki lenyugodni, ugye figyelmeztettük, hogy óvatosan az adagokkal. This is the coin that he showed me. It is from the 3rd century. Megmutatott. It must be very rare. Nagyon ritkán kell legyen. I don't know. Nem, ő nem tudja. No. What was it like to work with Sir Rodney? It was like working with a genius. He was a hard man, but then you know this world is hard. There are always people who want to steal from you. Nehéz. And he trusted nehéz me. természetű ember, ugye? Oh. Are you feeling unwell? I'm sorry. It is I remember. Oh, I feel so sorry. Do you need anything? I feel bad. I hear... Rosszul érzi magát. Nothing. I'm better now. Na most már jobban van. Kicsit megképzeli a dolgokat. His ring! Oh, it should be destroyed. Why do you say that? A gyűrűje, ugye? Digging dark secrets. Azt mondja, hogy... Really? It is after me now. I know it. I shouldn't have worked on it in the workshop. It's too late now. Lényeg, hogy Garrow appears to be rather mentally disturbed. Either that or he is a good actor.
Hát elég zavartnak tűnt a csávó. Nézzük. ...1893-ban meg kell nézni a dolgokat. Aztán utána össze tudjuk tenni a már meglévő tudást, amit szereztünk a kihallgatás során. Azt mondja, hogy that is not the one. That is not the one. That is not the one. That is not the. That is not the one I need. Történelem. That is not the one. That is not the. That is not the one. That is not. That is not the one I need. Cool. That is not the one. That is not. That is not. That is not the one. Tudomány, ugye? That is. That is not the one. That is not the one. Technológia. That is not the one I need. That is not the one I need. That is not. That is. De hát akkor, ha nem történelem, akkor... That is not the one I need. That is not the. That is not. That is not. That is not. That is not. That is not the one I need. That is not. That is not. That is not the one. De hát that is not akkor nem tudom. That is not the one I need. Pedig akkor... 893. That is not the one. Ez lesz az. Akkor rossz helyen kerestem, az újságok között kell keresni. A múmiát megtalálták. Nem szokványos pózban. Jobb kezével volt valami. Jó. Here it is. By the eye he was punished, for he saw that he was not worthy. A szeme meg volt büntetve, idézőjelbe. Csak azt láttam, nem rossz, vagy valami ilyesmi. És akkor most rakjuk össze a nyomokat, miket tudunk. Hát akkor egyik se jó. Akkor
Mindenki hazudik. Na, valamit összehozunk. Miért te titkolózott? Nézzük meg, hogy mit mi volt a kiállításon, ugye? Vagy várjunk csak. Vissza. Jó, oké. Kell egy térkép ehhez. Be kell azonosítsuk a helyszínt. Na mindjárt. Vissza. Van-e térképünk? Itt az asztalon. On the sofa for the third time today. Well, don't be surprised if Watson sits on you again. My archive. I can always consult with it. Térkép. Aha. Now we have two maps. We must combine them. Talán ide illik, igen. Watson, pack your bag. We are visiting a location in St. Albans marked on Sir Rodney's map. Ide elmegyünk. Ugye innét származik a minta. This archaeological site has been abandoned. Why did Bentcliffe come here? Ez elhagyott régészeti lelet. De nyitva van. Akkor be is mehetünk. Nézzük az asztalt. This is the map of the site. We are at the heart of an old Roman city. Egy római város közepében vagyunk. Egy templomot talált. Más istenekkel, követőkkel. Mindegy. Lényegtelen. Na, azt mondja, hogy itt van valami kockadarabok fémből.
megint összeköti a történelmet, ugye? Jelentések. Ezt a kést mitre ezt használta? Hogy feláldozza a bikát. Eredetileg hullámos áldozati penge. Az eredete Perzsiából származik, vagy Perzsiából. 5 és 15 fok között vannak a hullámok benne. Kardnak hívják, ugye? Ez egy mítikus aranykés, ami egy kulcs. A Szent Grálhoz. Ó, de jó, majd is a Szent Grál keresünk. Hát véres, ugye? Hát ki merné megfogni. Itt is van még valami. Üres kókuszdiók. Azzal imitálták a patkódobogást. Mindegy. Egy másik furcsa rituálé a régi isteneknek, hogy a gonosz lelkek tovább menjenek, ugye, vagy ilyesmi. Az emberek azt érezték, hogy egy fekete szem rajtuk van, és ezért beolvasztották az értékeiket a tűzben. Hát ezek a nem tudom milyen követők gyümölcsöket égettek, a gazdag római családok pedig ezüstöt vagy bádogot. Ezeket felajánlották. Megnéztük, jó? Vagy... Akkor nincs más. Na, mi lesz itt? Oda le kell menni, vagy... Nézzük meg ezt a képet. The Cyclops, a one-eyed creature helping Vulcan at the forge. Segít az egyszemű óriás a kóban. Vulcan, the god of fire and metalworking. Ő a tűzistene, és hát
Kovács. Na, nézzük, mi van itt. Hát csak nem I tudjuk. don't need the ropes for now. Nincs I kötélre don't need the ropes for now. szüksége. Le tudunk menni? Nagyon fölhúzzuk. Excavating tools, a bucket, shovel, and brush. Na, ezek ilyen szerszámok, ugye? Vödör, lapát, ecset. Construction hooks. Ezek ilyen vasak, kampók. It is a statue of Minerva. Minerva szobor. Neptune, the god of the sea. Neptuna, ugye a tengerek ura. It is a broken statue of a bull. Ez egy törött bika szobor. Na, mit találunk? This is the map of the site. We are at the heart of an old Roman city. The gastrofetes were used with ropes and hooks for sieges. Az arra való, hogy fölmásszunk a toronyba. This railway is used to remove rubble from the site. Hogy ez arra való, hogy a másik oldalra vigyük a dolgokat. This is a reproduction of an ancient Greek crossbow. Nem tudunk majd This is a hát ilyen ípuskát csinálni, ha minden igaz. Na, a menedzser küldött egy levelet. És akkor mondja, hogy amikor belépett, akkor egyből segítőkészebb lett. Hát a rangja az nem... Vannak látomásai. Reméli, hogy jó híreket tud hozni. Hát ugye a politikai bemutatása mindegy, elköszön ilyen nyálassan, szóval lényegtelen. Nézzük, ez mi? Jót nevetett rajta.
ez a vizsga van előtte, ugye figyelmezteti, hogy a számszeri, a görög számszeri nem egy orvosi eszköz. Ne érje hozzá senki, vagy értesíti a Wormwoodot, hogy az elmúlt 2 évből megette a Hobbesnak a halas szendvicsét. This is a reproduction of an ancient Greek crossbow. Ez egy reprodukció, ugye? Az eredetiről másolat. I don't need the ropes for now. I don't need the ropes for now. Szerintem az ahhoz kell, hogy oda fölmenjünk. De nem tudunk. Mi lesz a feladat? Ide lemegyünk. This wall was covered with mud recently. What could be hidden here? Sárral van befedve. Ez a fürdőről egy kép. Úgy látom. I can see now. Na, most már látom, azt mondja. Frigidarium. It is located at the Roman baths in London. Someone took the time to hide the fresco, but what for? I need to visit this place. Meg kell nézzük ezt a helyet, azt mondja. Ugye az a rész omlott be. Itt van a hűvös szoba, ahogy mond. Az a rész omlott be a múzeumnál. Construction hooks. Hát akkor menjünk vissza ide a fürdőbe. Na nézzük.
Mr. Holmes, we've cleared the corridor to the Frigidarium. Na, You már can visit it now. kitakarították a Thank you, Mr. Phillips. folyósót, és most már meg tudjuk látogatni. Na. Nézzük, mi van itt. Hát valami ilyesmi volt a képen is. Igen. Hopp, itt van egy... Perhaps I could find some clues by activating the flagstones. Aha. Találtunk nyomokat. És akkor így... Aha, be kell nyomni ezeket, aha. És akkor lesz valami. Itt nincs. Ezt is benyomjuk. Ezt is benyomjuk. A hidden symbol. Egy rejtett szimbólum. Egy pajzs. Itt is egy hidden sign. Nem tudom. Aha, egy pók. Még ez van, ez a edény. Nem történt semmi, vagy még van még? A symbol. Now I have all the clues to help me find where these symbols are leading. All I need is imagination. Na, el kell képzeljük. Legyen így. Hát... És mit csinálja? Aha, talán így.
Azaz. Valami sikerült. The signs are pointing to this bust. Na, ide mutat arra a női szoborra. Pedig azaz, nincs másik. Vagy ez? Ez jó. No, kinyílt valami titkos ajtó. What is this place? I am unsure, Watson, but everything points to the fact that it was the last place visited by Sir Rodney Bentcliffe. We are approaching the end of this mystery. Na most végre járunk ennek a dolognak. Mik ezek itt? A broken glass plate. What is it doing here? I should examine it at Baker Street. Ezt is megvizsgáljuk. Elvesszük a lámpát. How very peculiar. An ice maker. Egy jégkészítő. Azt is eltesszük a zsebünkbe. A sack of crude salt. Durva só. Na, ezt is vizsgáljuk meg. Mithras, the god, clothed in Anatolian costume and wearing a Phrygian cap, killing the bull. This fresco resembles either a ladder or a hierarchy. Létre vagy egy hierarchia rendszer, ugye gondolom, hogy épült fel a társadalom. This fresco resembles either a ladder or a hierarchy. Oh, elég durva. The fire casts a shadow upon the floor. Aha, szóval ezek az oszlopok valami képet fognak kivetíteni. The pillar collapsed a long time ago. Nézzük, mik ezek a... That is the symbol of Neptune, the god of the sea. It resembles a bull. Hogy ez Neptun jele, bika. This shadow seems to represent a bridge. Ez egy híd. It is very similar to the face of Mithras. The shadows show us the way to go. We will find Mithras after Neptune, the bull, and the bridge. Először meg kell találjuk a Neptunt, aztán a bikát, és a hídon keresztül eljutunk Mithrashoz.
How dreadful. Judging by the broken orbit, this poor fellow met a death similar to Sir Rodney's. Ugyanúgy halt meg, mint a This shoe is not from the Roman era. It is medieval at best. This man was a tomb raider who met with an unfortunate end. By the eye he was punished, for he saw that he was not worthy. Dreadful. Szem meg lett büntetve, ugye? Menj már arrébb, Watson, hát mindig az útba vagy. Mummified bodies were in some type of catacomb. Na, van még itt valami. What should we do next, Holmes? Kérdezi, mit csinálunk ezek után. Mummified bodies were in some type of catacomb. Mummified bodies. Mummified bodies were in some type of catacomb. We cannot go any further. Nem tudunk tovább menni erre. De akkor menjünk vissza. Másszunk fel. Na. Mik a feladatok? Ide árulja nekünk a titkot, szóval az volt a sorrend, hogy Neptun, Bika, Híd, Mitrász. Azt hiszem ez volt a sorrend, és akkor Neptun kell megkeressük. Neptune, the god of the sea. Neptun. It is a broken statue of a bull. Mondom, itt akkor a híd. Ez lesz a híd, igen. We should use these metal rings to help us reach the bridge pillar. We should use these metal rings to help us reach the bridge pillar. There might be something behind these leaves. I have to find a way of getting there. Na, akkor most meg kéne csináljuk a nyilat. Szerintem legalábbis. Mi volt? The door has been left open. Someone did not care, or was in haste. Nem törődött vele, vagy sietett. Hezitált. Na, most meg tudjuk csinálni. I should use the appropriate object here. I should use the appropriate object here. Azaz. Azaz. Ez is van.
The gastrofettes were used with ropes and hooks for sieges. Na hát csak a kampó kell, meg a kötél, ami itt van valahol. Na, visszamegyünk ide. Na, most már fel tudtuk venni a kötelet. Itt van a kampó. Na, nézzük. Most már tudjuk használni. Firing a gastrophetus requires a lot of practice. A karikába kell belelőni. Na, sikerült. Jó van. Ja, hogy mind a három karikába, oké. Kicsit lejjebb. Az. Sikerült. Van még egyet. Ah, elsőre. Nem tudok. Vannak át ide. Oh, ja, hogy, aha. Na, jó. Nem lesz egyszerű átmenni, úgy érzem. Akkor fehér, akkor tudunk menni. Hogy? De átérünk. Ez az. Na. Remélem vissza már nem kell így egyensúlyozgatni. Ne! Na, nem igaz.
Na, nem igaz. Most léptünk egyet. Megint léptünk egyet. Megint léptünk egyet. Na, de hát... nem igaz. Na, de hát közben az baj, hogy irányítani kell, ugye? És delengélünk folyamat. Addig nem is tudja lépni a karakter. Hogy... Azaz. Meg vagyunk. Az előbb is ezt mondtam. Az. Na, csak át nem, még mindig nem értünk el. Most érünk át. Hú. Mi az? Ez egy kút. Na, mi lesz itt? Are we inside the hidden temple of Mithras, Holmes? I am not sure. We had better be careful. Ugye lehet, hogy ez a... Mithrasnak a temploma lesz, és mondja a Sherlock, hogy hát jobb, hogyha óvatosak vagyunk. I saw this symbol in the tunnels underneath the Frigidarium. Láttam el ezt a szimbólumot. Which way should we go, Holmes? There ought to be some clues here. Let's take a look around. Vannak itt jelek. I saw this symbol in the tunnels underneath the Frigidarium. I saw this symbol in the tunnels underneath the Frigidarium. Hát... Jó, mindegyikre azt mondja, hogy láttam már. Menjünk erre egyenesen. I saw this symbol in the tunnels underneath the Frigidarium. Menjünk egyenesen. És ja, visszajutottunk ide. Bogarak. Mindent jöttünk. Menjünk erre. Mondjuk.
Hát itt nincs semmi. Akkor a páncél az, vagy mi az a sisak, az nem megoldás. Ez valami, nem tudom. Menjünk fölfelé, és akkor visszaérünk oda. Nem. Mik ezek? Ja, úgy gondolom mindegyiket le kell süllyesztenünk. Öt kő van. Négy. Ez marad. Ez is. Érdekes. Na most jó. Szerintem csak mázli volt. Hát... menjünk ide, nem tudom. Még lejjebb megyünk, jó van. Olyan combja lesz a Sherlocknak, hogy csak nézni fogunk. Most mi van? Which way should we go, Holmes? Hát... menjünk erre, nem tudom. Úgy nézem, ez ilyen labirintus-szerűség. Menjünk a bogár felé, bár bogarakat nem szeretjük. Megint fölfelé.
Menjünk a kart felé. Karttal szerintem csak megkerültük. Hát erre még nem voltunk, erre a... Ott van valami, de ezt menjünk erre. Nincs semmi. No. Hol vagyunk? Ide kéne jussunk, ha itt az arany kés. This lamp is not old. The oil is still fresh. Perhaps Az olaj még friss benne, ugye? No, I do not think so. Remember, he went no further than the catacomb underneath the frigidarium. The murderer left this lamp. A gyilkos hagyta el ezt a lámpát. Na, akkor nyissuk ki. Hát itt van egy kar. Aktiváljuk. Watson, I need your help. Szükség van a segítségemre. Valahol itt nyílott ki. És kinyitotta nekem ezt. Próbáljuk meg ezt. Akkor nem. Szélsőt próbáljuk meg. Aha, kinyílott az ajtó. De nem jó. A középsőt próbáljuk meg. Hogy? Most itt állunk az ajtó elé, cserélünk ki karaktert, és kinyitjuk a szélsőt, hogy be tudjon menni a Watson, azaz, addig itt a Sherlock tartja. Ez mit csinál? Watsonnal. Hát de szerintem mind a kettőnek ki kell jutnia, úgyhogy...
Ja, itt is van egy kar, hát akkor próbáljuk meg ezt. Oké. Engedd el! Hogy? Na. Menjünk, Watson, menjünk. We cannot leave now. We must retrieve the golden knife. Ja, a tőr az nincs nálunk. Jó van. Watson, te nyisd ki. Ja, hogy a tőr is kell. Jó van, na hát mondjuk azért jöttünk, de... Én már örültem, hogy itt már megtaláltuk a... Próbáljuk meg ezt. Aha. Nem tudom, hogy hol nyílott ki. Másik felét próbáljuk meg. The door controlled by this mechanism is already opened. Ez már nyitva van, azt mondja. Akkor ez kell. Próbáljuk meg akkor erre.
Aha, lehet, hogy erre kéne menni. Hát, jó, akkor újra. Ez mit csinál? Ez kell nekünk. The door controlled by this mechanism is already opened. Már nyitva van, azt mondja. Ez kellene valahogy kinyissuk. Ezzel csak ezt az ajtót nyitjuk. Becsuktuk magunkat, jó. Mindenképpen ketten kellünk hozzá.
Nyissuk ki a másik felét. Hát... Ki kell hozni a Watsont, azaz. The door controlled by this mechanism is already... Azaz. Most várj. Csonkát. Aztán második nyitva van. Azaz, jó. Váltsunk a Watsonra. Nyissuk ki ezt. Nem jött össze. Úgy. Akkor mégiscsak ez kell hozzá, vissza a Sherlockkal. Nem ezt. Ez kell. Átváltjuk a... Igen, és itt van újabb 2 kar. Legyen ez. Azaz, kinyílott. Ja, le is csukódik. Jó. El tud jönni a Sherlock is. Na, szaladj. De mindegy, akkor megszerezzük a nyissuk ki neki az ajtót.
golden knife of Mithras. A long-lost relic has resurfaced. Watson, it is time to conclude this case. Excellent. Now, we should find another way of getting out of here. Amit már tudjuk a másik utat, úgyhogy merre lehet kimenni. Akkor... is. Egy. Váltsunk, akkor kiszabadítjuk a Watsont. Ezzel talán. Igen. Így arrébb megyünk. Szabadítsuk ki a Watsont megint. Azaz. Nyissuk ki a rácsot. Azaz. Menjünk be a Watsonnal. Szabadítjuk ki a Sherlockot. Váltsuk át a Watson. Na, nyissuk ki ezt a kaput. És akkor meg is vagyunk. Bemegyünk a Sherlockkal. Így. Engedjük el. Váltsunk Sherlockra. És már jók is vagyunk. Na. Megvan a tör. A feladat. There are 12 pieces here. Let's try to gather them. Na, most így össze kell rakni ezeket a... I will count this piece as a starting point. Akkor ide üres kell. Hozzá kocka alakú.
Ja, hogy így lehet cserélni, aha, most lehet, hogy elrontottam. Azaz. Ez nem jó. Ez se jó. Hát, jó, oké. Olyan kell, aminek alul háromszög alakú rés van. Van egyáltalán olyan? Ez. Hát csak nem. I will count this piece as a starting point. Ez a kezdő. Össze kell rakni ezt a kockát. Na nézzük, hol van még ilyen háromszög alakú vájat. Ez nem nyert akkor. Pedig ez háromszög alakú. Hát... Az a baj, hogy nem lehet megforgatni külön őket.
Vagy először az alsókat kéne. Vannak ilyen repedések rajta, talán az segít. Mindig nem stimmel. Ez nem jó. Lehet forgatni, öcsém. Akkor ez nem. Mondjuk megvan már háromszög alak, az már jó. Van-e még egy? Ez. Most pedig ez a 2-3 van, csak úgy látom. Hát mondjuk még ez is. Talán ez is még az.
nem illeszkedik. Ez máshova kell. Hasáb kéne. Jól látom, hasáb ide. Megpróbáljuk. Nem. Így se. Azaz, most már illeszkedik. 3 elem. Nagyon tudok. Ennek ilyen ez az alja. Vagy hát ilyesmi, remélem. Azaz, hol van? 4 elem illeszkedik, de jó. Forgassuk el. Ja, rombusz-szerűség, vagy hát trapéz. Trapéz. Most nem látom. Talán nem. Ez lesz az. Hát... mégse ez az. Ez se az. Mondjuk ez 3 szexuál biztos nem jó. De mondjuk lehet, hogy alulra viszont jó. Azaz, alulra jó. Olyan kell, aminek 3 szög az alja. Három szög, ez lesz az. Így. Azaz. Hát nagyon tudok. Olyan kell, aminek trapéz a belseje. Ez nem az. Ez lesz ez szerintem.
Most melyik? A felső. Azaz. Ez meg egy sima hasáb. Ez nem az. Így az egészet forgatja. Próbáljuk meg hát, ha nem. Akkor nézzünk egy másikat. Azaz, nagyon tudok, és akkor ez megy ide, igen, ez nem jött össze. Hogy? Kicsit tekerünk rajta. Így. Nem jó. Így. Azaz. Hát csak egy kell. It is a mold, and it is ready for meg is casting. van. Ez egy öntő The forma. mold is prepared for casting. We just need to fill it with certain material. Sir Rodney has made a reconstruction of the mythical golden knife. He seemed unafraid of maledictions, and yet... Csinált egy... Half a glass of water should be enough to create a plaster solution. Egy fél... vödör... Vagy a vödör beszek össze-vissza a pohár. Víz kell bele, már jó is. Öntsük bele. Now let us see what we have here. Na nézzük, mi van. Aha. Megvan a... This knife is very similar to that described by the coroner as the weapon that killed Sir Rodney. You should mint not amit leap to any leírta hasty conclusions, Watson.
szemtanú, ugye? Na, van itt még valami, amit vizsgálhatunk. Össze kell rakni ezek ilyen üvegdarabok. Na, ez már össze is illik. Ez is összeillik. Így. Ez is jó. Meg is van. Ez is ide megy. Ez ide megy, ez meg ide megy. Done. Watson, could you please use this negative and your photographic equipment to process the photograph? Na, megkérjük Watsont, hogy a Thank you, Watson. fénykép Now I előhívó must use képességeit. reagents to develop the photograph. Menő, előhívjuk a negatívot. Jégkrém a sivatagban. Menőznek itt. Na. Ice cream in the desert? We are indebted to the Romans who developed the technique. Ice cream. Ice. Jég. Salt. Só. Another archaeologist, most probably. Újabb. Mi az? The Pyramids of Giza in Egypt. Gizai piramisok. Mik vannak még? Sir Rodney. So that's it. Salt and crushed ice may help to create ice cream. Na, hogy só kell, és tört jég, és jégkrémet. Na, és most mi a feladat? Ja, hogy ki kell találni, hogy ki ölte meg a Rodneyt. Hát, hogy már csak a akkor nem. Akkor jó, valamire rájöttünk, véletlenül össze-vissza kattingattunk. Na, nézzük tovább, ugye? Karolnak a drogja.
Ellopott jegyzetek? Nem. Hát... Ez se. Hát ez a baj, nincsen nyomunk így. Nem tudjuk összepárosítani. Na, az aranykés. Nem ez Rodney, az biztos. Akkor ez nem. Az ellopott jegyzetek. Várjunk csak. Hát, ha tudunk valamit kombinálni. Hát... Menjünk az őrsre. Egyszerűbb. Hát ha... Vagy menjünk a fürdőbe, és kérdezzük ki a csávót. Mármint, hogy miért volt olyan fontos, hogy elmenjen. All these events are bad for the baths. And my job. Mr. Holmes? Hát... Mondjuk a csávó elhagyta a munkahelyét, és kérte, hogy ne szóljunk a rendőröknek. Hát miért ne szólnánk nekik? Nem tudjuk, hogy vagy lennének még nyomok. Kérdezzük ki őket újra, szerintem. Az a biztos. Please escort this suspect for interrogation. No.
Akkor újra. What can you tell me about Mithras? Oh, so much. It was the core of our work. Why do you ask? Were you seeking the golden knife? I see you are an amateur. Yes, the golden knife was our grail. It is said that it bears the only text explaining the ritual of the cult of Mithras. I understand. I read something about immortality. A myth. The knife would provide immortality only to the worthy one, and yet it is cursed, and it would kill you if you are not initiated. Megmutatjuk neki a Did you expect to find the golden knife at the baths? Well, Sir Rodney thought that it might be there. Did you mondta, observe hogy the hát knife a representations Rodney there? szerint ott. And we had hoped. It is a tragedy that he has passed away, taking all of his secrets with him. As soon as I've been released, I will continue Sir Rodney's researches in his memory. Próbált az emlékeit kutatni. Na jó, akkor beszéljünk ezzel a arrogánssal is. Please escort this suspect for interrogation. The paintings in the baths are focused on Mithras, I understand. Yes, they are what make this place remarkable. And that is why Sir Rodney came here? He believed that the golden knife, which is an ancient ritual item, was hidden somewhere around the baths. I admit that it would be wonderful if it were true. And you are not concerned by the reputation of this artifact? You mean the curse? Before someone is dead, it is a blessing. After they are dead, well, then it becomes a curse. Nem hisz az átokban, hogy a késő ugye átkot Please escort this suspect for interrogation. Rejt magában, meg ilyenek, mondjuk nálunk van. Perhaps you could explain the cult of Mithras to me. No, there is nothing to say. We are not the worthy ones. But Sir Rodney believed that he was? He was wrong. I have visions. The golden knife, the mummy. Oh, it's all my fault. Calm down, Mr. Garrow. Nyugodjon meg. Ennyi? Na, ott akkor gondolom új... Ne. Sehogy se jön össze. A jég. Nem jó. A jég. Ez se jó. Ez se jó. Na, végre. Valamit kitaláltunk. Hogyan csináltak ugye a rómaiak jégkrémet. Na, az aranykés. Ugye azt mondja, hogy egy hazugság volt, hogy a hatalmas felfedezés az nem a Rodney találta meg, ugye?
Ez se jó. Hát... Az ellopott jegyzetek. Hát... Nem. Az ellopott jegyzetek és... Nem. Az... ellopott jegyzetek és a törött üveg. Nem. Hát... Az ellopott jegyzetek és a... Azaz... Az aranykés. Na nézzük. A pezsgő az semmivel se jó. Ez se jó. Ez viszont már jó. Ugye ez az aggódás, hogy valamiért aggódott. Ez meg a reménye. Hogy reménykedett, ugye? Hogy valami értékes kutatást, ami növeli ugye a fürdőnek a népszerűségét, ugye, és a hírnevét. Jó, azt most hagyjuk, ezt rakjuk össze meg a nyomokat. Akkor a törött üveg. Ez se jó. A törött üveg. Furcsa sérülések. Nem. A törött üveg és... Azaz. Ezüst fegyver volt. Nézzük tovább. Na, azt mondja, a furcsa sérülések. Aha. Így. Jó. A pezsgő. Hát az nem. Ez se. Oké. Na, valami lesz itt. Csinálni kell egy ezüstkést. Meg csinálni kell egy jégkést. Oké. Igen. Akkor
vissza. Itt volt a show. Itt a barlangban volt, azt hiszem. Nem tudunk átmenni, jól van, oké. Tökéletes. Akkor vissza a fürdőbe, a jégkést meg tudjuk csinálni, mert ott van a pezsgős gödör a jéggel. An ice bucket. Champagne for us. Hát akkor nem tudom. Akkor menjünk vissza a saját otthonunkba. Aha, meg tudjuk csinálni. If I wish to shape the ice knife, then I need to pour water inside the mold. Teszünk bele vizet. Ice, salt, and then the mixing. It should be elementary. We need to reach minus 20 degrees Celsius to fully freeze the water inside the mold. No, Before beginning, I must remember that I have enough ice and salt for no more than 4 attempts. No, go. Holmes, look. The temperature is reducing. Csökken a hőmérséklet. Most megy le a hőmérséklet megint. Tegyünk bele egy kis... Akkor még egy kis jeget. Hölgy. Na. Sem megy följebb. It's empty. Akkor kezdjük újra. We cannot be making it correctly. Let us try again and be precise with the timing. Tegyük bele vizet. Ahogy. Ice, salt, and then the mixing. It should be elementary. We need to reach minus 20 degrees Celsius to fully freeze the water inside the mold. Before beginning, I must remember that I have enough ice and salt for no more than 4 attempts. Holmes, look. The temperature is reduced. A block of ice. I have only to use my ice pick. Még vigyük lejjebb.
Most meg már nő a hőmérséklete. Még egy kis sót. Hát ez így. Tegyünk bele még sót. It's empty. Már üres. We cannot be making it correctly. Let us try again and be precise with the timing. Érdekes. Na, vizet bele. Ice, salt, and then the mixing. It should be elementary. We need to reach minus 20 degrees Celsius to fully freeze the water inside the mold. Before beginning, I must remember that I have enough ice and salt for no more than 4 attempts. Kezdjük úgy, hogy jég. Holmes, look. The temperature is reduced. Adjunk neki sót. Megint csökken, oké. Megint adjunk neki jeget. Azaz, hadd csökkenjen. Adjunk neki sót. Megint csökken. Megint egy kis jeget. Várjuk, hogy hadd csökkenjen, oké. Megint egy kis sót. Megint csökken. Megint egy kis jeget. Ahogy, hadd csökkenjen. Mindjárt elérjük. Azaz, csökkenj, csökkenj. Gyere. It's empty. Hát nem sokan múlott. We cannot be making it correctly. Let us try again and be precise. Vagy lehet, hogy gyorsabban kell. Na, akkor tegyünk bele vizet. Ice, salt, and then the mixing. It should be elementary. We need to reach minus 20 degrees Celsius to fully freeze the water inside the mold. Before beginning, I must remember that I have enough ice and salt for no more than 4 attempts. Holmes, look. The temperature... Még. Tegyünk bele jeget. Még. Ért el, gyerünk. Nem sok kell, gyerünk. Excellent. Now we must check to ensure that it is adequately frozen. Gyorsabban kell csinálni, az a lényeg. An ice weapon for a cold-blooded murder. An ice knife. A surprising and yet a very brilliant idea. It's the perfect weapon. It enables one to kill a man and then it melts. The only trace it leaves is a small puddle on the ground. Na, akkor csináljunk ezüstöt. Let us try to create an object from silver by using the mold. It will take a minute to melt the silver with my gas burner. Done. Now I can proceed further. Tegyük bele. The mold is hot. I should wait for it to cool down. Meg kell várni, még kihűl. Megvártuk, meg kihűl. Now I can proceed further.
Itt egy ezüst tör. A homemade silver knife. Otthon készült Excellent. ezüst tör. We have created a knife with the silver that we found. It could have been used to kill Sir Rodney. It was extremely clever to create a weapon that could dissolve at the scene of the crime. Na, az is megvan. Na, ezüstkés. Azaz. Na, akkor jég. Az is megvan. Na, mi lesz? Na, mi van még itt? Hát a betegsége vagy gyengesége. Hát halucinált. Még ezt eldöntjük. És akkor most a 3 tettesnek a is több nyom, oké. Akkor el kell dönteni, hogy Pitkin, Blinkhorn vagy Gero. Volt a tettes. Na. Meg kell nézzük, hogy ki volt a... Menjünk a rendőrösre. És akkor most mindegyiknek megmutatjuk a tőröket. Ha furcsán viselkednek, akkor... Ugye eddig az aranytört mutattuk meg nekik. Kezdjük csak ABC sorrendben. I'm not sure that I can be helpful at the moment. I'm trying to rest. Do you have something else to ask me? Ja, akkor el kell döntsük. Good day to you, Mr. Holmes. Locked. Na, zárva van, jó van. Akkor még egyszer menjünk ide, hogy lássuk őket. Blinkhorn, ő a másik régész. Na. Hát szerintem ez volt az érdek, hogy tanuljon tőle. Oké. Pitkin. Meg az aggódása vagy a reménye. Hát olvassuk el még egyszer, hogy milyen ez a Pitkin csávó. Itt vannak a karakterek valahol.
Gazdag. Nem hisz abba, hogy sokáig kellene a börtönbe lennie. Garó. Ugye korai 30-as éveiben van. Zavart. Hát lehet, hogy ő is benne volt. Szerintem a csávó, a gazdag rábeszélte a kábítószerest, hogy csinálják meg így, és akkor aggódott. Igen. Ő a tulajdonos, ugye elveszti a... Mondjuk igen, ez. És akkor megölte a Pitkin a jégkéssel. Vagy ez, és akkor mi lesz? Semmi. Ugye, hogy nem lehet két gyilkos. Hát, pedig milyen király lenne. Betegség miatt. Igen. Mondjuk fél tőle, az igaz. Ő is a jégkéssel ölte meg. Hát... Mindenki a jégkéssel ölte meg. Hát... Szerintem a gazdag csávó volt. Most mondjuk sok jel utal arra is, hogy a beteg volt, de hát... Bűnhődjenek a gazdagok egy kicsit. Átvette a jogait, ugye a Rodney. De nem kellett volna megölje. Vagy... Meg ugye a beteg csávónak nem hiszem, hogy eszébe jutott volna, mert ugye fóbiája volt, hogy az átoktól, úgyhogy hitt a rejtélyes gyilkosságban, és akkor ez így népszerű. Hát... Nem tudom.
Legyen ez. Na. Why did you bring me here? I saw that you released the others. Sir Gregory, I would ask that you listen carefully to what I'm intending to reveal to Inspector Lestrade. You murdered Sir Rodney Bentcliffe in cold blood, and you did it for money. What? No, that's not true. I'm afraid that it is. The ingenious ghost weapon that you used only served to prove the premeditation. You're insane. It was a spectacular felony, one that intrigued the police and encouraged the press. Scandal is an excellent means of bringing the public's attention to your baths. And eventually, of course, it brought me too. You have it all wrong. Well, I didn't expect you to possess much in the way of courage. May you be a fraction more inspired before you meet the hangman. Farewell, Sir Gregory. Akasztott ember lesz. Na. Na nézzük, elfogadjuk. Vagy 18, jó, oké. Hát elfogadjuk. Nézzük. Ki döntött így? Hát csak 3%. Hát akkor mindegy. Jó van. Ez van. Néha egy kicsit a gazdagokat is a börtönbe kell juttatni. Megérdemelték. Nézzük a következő ügyet. The game is afoot, not a word. Into your clothes and come. Na, fölkötöttük Watsont az éjszaka közepén. I'll wait for you in the sitting room. I've just received a note from Inspector Lestrade, a letter from the suburbs. He is in need of my presence. Whenever he has asked for my assistance, it has always turned out to be entirely justified. I fancy that every one of his cases has found its way into your collection. Yes, they all seem worthy of... However, I regret your fatal habit of looking at everything from the point of view of a story instead of a scientific exercise. Oh, Holmes, you... I beg your pardon, I digress. It would be much better to examine this letter than to try to convince you. Meg kell vizsgálni ezt a levelet, ugye, amit küldött. Na, mit értünk el? Megvan az ezüstkés. Jó, oké, királyság. The letter is on the table, Holmes. You should take a look. Ja, hogy az asztalon van, oké. Na nézzük. I can tell from Lestrade's handwriting that he was in a hurry when he wrote this letter. Sietettem, amikor írta ezt a levelet. A wax seal with the monogram E.B. Egy viaszpecsét E.B. Mi az monogrammal. The Brackenstall family coat of arms. Na, már meg is nyitottuk a levelet. Kedves Mr. Holmes, nagyon örülök, hogy segítkezett ebben az ügyben. Keresett valami, elengedte a
hölgyet, és látott mindent, amit talált, könyörgöm. Ez minden hagyjon ott, és hát, mindegy, szóval segítenünk kell. What is it, Holmes? Promising, as always, it appears to be a case of murder. So you believe that Sir Eustace is dead? I should say so. Lestrade wouldn't have sent for me for less. His writing shows considerable agitation, and he is not an emotional man. These people belong to high society. The quality of the writing paper, the EB monogram, their coat of arms. The crime was committed before midnight. Holmes, how can you possibly tell? Well, it is all thanks to Lestrade. He wrote his letter at 3:30 in the morning. Imagine the chain of events before that. The local police had to be called in. Scotland Yard was notified. Lestrade himself had to make haste there, and finally compose the letter he sent to me. All of that makes for a fair night's work. It makes sense. Lestrade also speaks of the woman he released. That seems to indicate that she had been held somewhere during the crime. Much time has been wasted. Let us find a cab and go to Abbey Grange immediately. I live in hope of an interesting morning. Reméljük, hogy érdekes reggelünk lesz. Mi a feladat? Jó, oda kell menjünk. Menjünk ide. Na nézzük. Milyen ügy lesz ez? Hát gondolom gyilkosság, de hát attól még... Ah, Mr. Holmes and Dr. Watson, here you are. I'm very glad that you have come. Örül, hogy jöttünk, ugye? You after all. And why is that? Lady Brackenstall has come to her senses, and she has given so clear an account of the affair that there is not much left for us to do. You remember that Lewisham gang of burglars? What, the three Randalls? Exactly. The father and two sons. It's their work. They stole a silver service, which is of great value. Sir Eustace Brackenstall is dead, then? Yes. His head was knocked in with his own poker. A violent act of aggression. Yes, the poor lady. She has had a most dreadful experience. She was assaulted and tied to a chair. But I think that you would best see her and hear her account of the facts. She's in the morning room with her maid, Teresa Wright. Where is the body of the deceased? In the dining room. We haven't touched anything. All right, I'm going to examine it. Very good, Watson. És akkor nem nyújtok semmihez se, szokás szerint. Lord Ramsay Brackenstall. Sir Warthen Brackenstall. Sir Warthen Lord Brigham Brackenstall. Baron Lyndon Brackenstall. Lord George Brackenstall. The Brackenstall family seems rather austere. No. Yeah, is it? No. Ladies, allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes. I'm assisting Inspector Lestrade in this investigation. Mr. Holmes, I am the wife of Sir Eustace Brackenstall. We were married only a year ago. I am sorry for your loss. Please accept my deepest condolences. I suppose that it is no use my attempting to conceal that our marriage has not been a happy one. I fear that all would tell you that, even if I were to attempt to deny it. Na, nézzük a profilját. Friss sérülés, ugye?
Ausztráliai származású. Elegáns ruha. Régi sérülések. Na, viseli a egygyűrűt. Kérdezzük, mit Can you történt describe to me the events of tegnap yesterday este? evening? Is it really necessary? I have already told Inspector Lestrade all that happened. Yes, madam, it is. Kérdezi, I will hogy tell you then. létfontosságú, Sir hogy újra Eustace elmondja. retired about 10:30. I sat in this room until after 11, absorbed in a book. 10. Before I went upstairs, I entered the dining room to fetch a candle and, oh God, Please, go on. as I approached the French window, I found myself face to face with an elderly, broad-shouldered man who had just stepped into the room. Close behind the first man, I saw 2 others. One of them struck me a savage blow with his fist and felled me unconscious to the ground. And then? Két ember When I találkozott, came ugye? to myself, I found that they had secured me tightly to a dining room chair. It was at that instant my Odakötözték a unfortunate husband entered the room. az ebédlő He székhez. fought with the intruders? Yes, I think he had heard them, for he was holding his stick. Volt egy But they were harmadik is, 3 ugye, and he eventually akivel succumbed. One of them, the harcolta. A elder one, másik struck him kettő, a ugye? terrible blow with the poker. I fainted once more. When I opened my eyes, they had withdrawn. Then my brave Teresa came to my assistance. Kérdezik, hogy valami hiányzik-e. Did these 3 villains steal anything? Yes, Valamit I found that they had elloptak, taken a igen, azt silver from the elloptak valamit. sideboard. But you can see for yourself in the dining room. Az ezüstöt. Nem You boldog, mentioned hogy that your marriage was not a happy one. Was there anything specific that was troubling you? He was not a nice man when he was drunk, and he suffered from nem dark volt moods, egy but nothing else. kedves ember. Ugye? The bruises on your hands are at least 1 week old. Your husband caused those bruises? Oh, do you? Yes, he did. He was Mondjuk very most angry már at the time. mondhat akár, hogy Out of meghalt a control. férje. Again. Sir Eustace was a drunkard. To be tied to such a man for life is Ivott, worse than és death. akkor történt, hogy Your ladyship? beszéljünk Terezával is. Teresa, I would like to hear your testimony. Certainly, sir. Őt is csekkoljuk le, profilozzuk. Szarkalábak. Törődő. Munkás kezek. Kávé. Mi történt As I tegnap sat este? by my bedroom window, I saw 3 men in the moonlight down by the 3 lodge gate. ember jött But I be, thought nothing of it at the volt time. fényben. Oh, if I'd known. And then? I went to bed, and it was more than an hour after that I heard my mistress scream. And down I ran, to find her tied to the chair and him on the floor with his head smashed. That's all I know. Sikolyt, ugye? És hát ugye, ahogy sikít a... Mi a neve a... Hát a főnök asszonya. This photograph of Lady Brackenstall and her maid Teresa was taken at a port, but which one? Amelyik kikötőbe készült. So the lady and her maid came from Australia a year and a half ago on this ship. Na, kiszedtük a képet, oké, királyság. Itt van egy kép. These scratches are most definitely made by the picture frame. Ez a... egy safe. This is Sir Eustace's safe. There may be something important inside. I must ask Lady Brackenstall to open it.
Megkérjük, hogy nyissa ki. Lady Brackenstall, could you open this wall safe? No, it is my Nem husband's tudja safe. I do kinyitni. not know the combination. Nem tudja a We have kombinációt. to open it. Ki kell nyitnunk, mondjuk Your neki. ladyship? Na, ez mi ez? A Times magazin. Visszajött a banda, ugye? Jack Randall, az idősebbik, 40-es évében, szürke haj, átlagos magasság és felépítés. Jó, hát ez gondolom a leírásuk. William Randall, az első fiú. Meg van a fiatalabb testvérük, Melvin Randall. Jó. The description of the Randall gang provided by Lady Brackenstall is identical to the one in the Times article. Jó, még itt. Semmi. Let us try to open this safe. Na, csak ki tudjuk nyitni. This safe can be cracked. I only have to pay attention. The dial will vibrate when it is set to the correct number. Hogy kattani fog a... Itt. Azaz. Meg is van. Na, most már széftörők is vagyunk. Orvosi jelentés. A vérben voltak a szemei. Hát a leheletese volt valami illatos. Máj. Zsugor, vagy valami ilyesmi, szóval, hogy a májával volt valami gond. Szerintem sok ivástól. Jó. Antique coins, possibly of value, but they're scattered without care. It is common practice to keep one's valuables in a safe behind a painting. It should not really pose a challenge for a criminal. Ennyi? Hopp, ott még volt valami. Oh, what a horrible thing to have happened. Terezzel meg beszéljünk. Sir Eustace's doctor speaks of his violent behavior. Yes, Sir Eustace was an extremely violent man. A detestable human being, to be more precise. Brutális volt, ugye? It is true.
that he once threw a decanter at me, and all because I dared to stand up to him in defence of my mistress. Sly devil. God forgive me that I should speak of him so now that he's dead, but a devil he was, if ever one walked the earth. We met him only 18 months ago. She'd only just arrived in London. Yes, it was her first voyage. She'd never been from home before. 18 hónappal ezelőtt találkoztak. False London ways. If she made a mistake, she has paid for it, if ever a woman did. She doesn't have any friends here, so it was especially hard for her. Nem voltak ugye barátai, és akkor így. Na mindegy, ezt megnéztük. Menjünk az étkezőbe. Na. You should examine the body of Sir Eustace Brackenstall. Na nézzük a testet. So, Watson, what have you learned from examining Sir Eustace's body? Well, I can confirm that the death was instant. Sir Eustace was facing his attacker when he received the blow to his head. There are no other apparent injuries. The head was cracked with the force of the blow. That must be the murder weapon. Ez a gyilkos fegyver, valószínű ez a pálca. Quite a large stick, a formidable weapon. Barefoot, he had therefore been in bed and did not have time to fully dress. Ugye nem volt idő, hogy felöltözzön. No. That must... The head... Barefoot. No. Chateau Kaland Ségur, French wine, Grand Francia bor. A decanter standing next to the open bottle, an inseparable pair indeed. Ez a szellőztető a borhoz. This glass has some wine traces, but no visible beeswing. There is beeswing at the bottom, as if the wine had not been decanted before being poured. This glass has some wine traces, but no visible beeswing. It is rather strange that only one of these glasses has dregs of beeswing inside it, while the other two are clear. Kettő tiszta, ugye egyben meg van ezért valami. The hunting scene. No. Nézzük tovább. A bottle of wine is missing here. These wine bottles are expensive and mostly from France. Francia borok, ugye egy hiányzik. These wine bottles are expensive and mostly from France. Ugyanaz, jó. This candlestick is valuable. It is interesting that it was not also stolen. Érdekes, hogy ezt a gyertyatartót nem lopták el, pedig ez is értékes. An empty silverware box. It appears that the intruders have stolen the contents. The criminals did not thoroughly ransack the house. They only took a little silverware. Csak egy kevés ezüstöt vittek el, ugye? Nem kutatták át a házat. Hoppá, mi volt? Antique hunting weapons. The hunting scene. Megint egy vadászatos kép. A trapper's hut.
A trapper's hut. Megint vadászatos kép. A deer hunt. Na nézzük, csak itt valami van It is covered in blood. Sir Eustace might have struck his head upon it while falling from the blow. That is one possible explanation. Na. Menjünk ide be. This door leads to the upstairs bedrooms. Apparently the criminals did not venture there. Oda nem mentek. The death was instant. Azonnali halál következett be. És akkor itt mit csináljunk? Na, szaladjunk körbe, hát ha van valami. Semmi. Nem tudunk bemenni. Ide se tudunk. This house feels rather sinister. I can't say that I like it here. Nézzük ezt a széket is. Sailor's knots. That's interesting. This rope was handled by the murderers. We need a scent hound to follow their trail. I will take it with me. This is the chair that Lady Brackenstall was tied to. Ehhez kötözték oda, ugye? A tengerészcsomó, ami meg furcsa. Tobit összekezhetjük. Azt gondolom, hogy kisrác lesz megint. Ja nem, a kutya. Jó, oké. Come on, Toby. We need the best nose in the British Empire on this case. Na, a legjobb orr kell neki. I agree with you, Toby, that Watson's shoe is preferable to Mrs. Hudson's cold cuts. Jobban érdekli a Watson. I agree with you, Toby, that Watson's shoe is preferable to Mrs. Hudson's cold cuts. Someone should take Toby for a walk. Na, most utazik velünk a Toby is. Azt hittem, hogy kiskölyök lesz. De nagy fülű tacskó. Na. Search, Toby. Keres, Toby. De mit? Most a kutyával vagyunk? Aha. Szimat. Itt ki kell mennünk akkor. Na, kinyílt az ajtó magától. Szépen lassan cammogunk. Jó, egy kicsit magasabb fokra kapcsolhatunk. Aha, ide fog menni. Sejtettem amúgy.
The intruders entered the shed for some reason when they were making off with the silverware. Brave Toby, the best nose in the British Empire. És akkor most... Mi a feladat még? Ahogy még lehetnek nyomok is. Na, erre is van valami. Itt is érez szagokat. The scent leads to the well. I should check it. És akkor még... Itt is van valami. Na. The intruder's trail is lost behind this wall. Itt vesztett el a... The criminals left the house through the French window. They walked to the shed, then across to the well, before fleeing by climbing over the wall. I wonder why they chose such a winding route. Yes, elmentek a fészerhez, aztán át a kúthoz, aztán át a falon. Brave Toby, the best nose in the British Empire. Na, ezt nézzük meg. Ezt. Na, most ki tudjuk nyitni. This hook might be useful. Ez a kampó hasznos lesz. Bags of seed. Some empty bags were recently moved. Pár üres zsákot elvittek. Bags of seed. Small gardening tools. Nothing of great interest. This old suitcase sounds hollow. It must be empty. Na, akkor nézzük meg a kutat is. Na, nézzük. There's something glittering at the bottom there, but how can I reach it? Vegyük le ezt, tegyük rá a kampót, elvesszük le, ezért kellett a kampó, húzzuk fel, jó. Na, mi ez? Silverware. Hoppá, itt vannak az ezüst. Miért rejtették volna mondjuk el a... The Brackenstall coat of arms. It appears that we have found the stolen silverware. Ezek az ellopott ezüst készletek. De miért rejtették volna oda, de mindegy. The intruder's trail is lost behind this wall. És most mit csináljunk? Ezeket analizálni kell. Vagy beszélni a tulajdonosokkal, analizáljuk az a tuti. Mindjárt kiderül, hogy
Let us see how the rope was cut. The fibers at the end of the rope are smoothly cut. Let us try to find out what tool was used to cut the rope. The fibers from this cut appear to be different. Másfajta vágás. Késsel. If I cut the rope with a knife, it matches the original. Olyan, mint az eredeti, akkor egy késsel vágták el. Milyen feladat van még? Menjünk vissza. Beszélgessünk a felügyelővel. Megvannak az ellopott ezüst cuccok. Inspector, I have recovered the stolen silverware. You are a wizard, Mr. Holmes. Mondja, hogy varázslók vagyunk. In the garden well. Excuse me? A kerti kútban volt. Rather absurd. What is the point of stealing silverware and then throwing it down into a well? Perhaps it was used as a temporary hiding place, or simply the thieves wanted to get rid of it. It is up to us to solve this mystery. Na, nézzük a hírnevét. What do you know about Sir Eustace, Inspector? What was his reputation? A charming man when sober, but an absolute demon when he was drunk. In such moments he was apparently capable of anything. Why, once he splashed fuel on Lady Brackenstall's dog and set it alight. Another day threw a decanter of wine at Miss Wright's head. The alcohol seemed to madden him. To the point that we were forced to intervene several times to avoid a scandal. Holmes, don't look at me like that. I don't know what to think about all this. Na nézzük, mik a nyomok eddig. Van ám. Na. Azt mondja, hogy egy éles késsel vágták el, ugye? Hajós háttér, ugye? A holttest. Köszönöm. Halálos baleset, vagy más. Ugye Ausztráliába jött a csaj, és elvette aki meghalt, a csávót, és hát
Nem ismert volt, jó, oké. Mindegy, próbáljuk kikérdezni meg őket, hát ha van még valami. Beszéljünk a Terezával. We found your mistress's silverware. Oh, that's good news. Megtaláltuk, hogy az You ezüstöt really are as clever as they say. olyan okos, amilyennek mondják. Ennyi? Az ezüst meg... We found your silverware, Lady Brackenstall. It had not been taken very far. Nem vitték messzire. I am very thankful to you, Mr. Holmes. Nagyon köszönöm, Holmes. 3 boros pohár volt az asztalom. There are 3 glasses on the dining room table. I was wondering if... Oh, I forgot. When I came to myself the first time, each of them had a glass in his hand. They might have been a father and his 2 sons. They talked together in whispers, and then they left. Mindegyiknek volt a kezébe. Your ladyship? Pohár, hogy a betörők ittak, ugye arra akart célozni. Igen, ez micsoda? 3 ember, vagy 2 ember? Már ugye 2 volt bornyom, ugye? Szerintem csak 2 ember volt, és a harmadik az csak kamu. Szerintem. Azt mondja. Nincs. Nem volt sajátos élete, vagy saját élete, ugye? Nem voltak barátai, ugye? Ez nem jó. Ez se jó. Volt sajátos élete, ugye? Hamarosan, ugye, rövid időn belül, ugye, hozzáment Angliába. Hát mondjuk elég hamar hozzáment. Meg ugye az újságban is le volt írva, hogy ugye a 3 rendel
azok betörnek, ilyenek. Ez is meg lett találva. Azt mondja, hogy nézzük még mik vannak. A felügyelőnek a meséje. Oké. Erőszakos volt ugye a feleségével. Jó, mondjuk szerintem ez igaz. Jól ismertek a rendelek. No. Szerintem ez a betörés, ez kamu, mert ugye az újságból jól lehetett ismerni, hogy mostában randalíroznak. Akkor mi van még? Hát, most ezt jól lehet tudni, hogy mi okozta a sérülést. Bár nem tudtuk megnézni. Ja, próbáljuk meg újra. Hát, tudom. A feje az biztos, hogy megsérült. That must be the murder. Vagy ettől, vagy beverte ide. Már... It is covered in blood. Sir Eustace might have struck his head upon it while falling from the blow. That is one possible explanation. Az is lehet, hogy... nem tudunk az emeletre fölmenni. This door leads to the upstairs bedrooms. Apparently the criminals did not venture there. Akkor nem tudunk fölmenni. A fur trader's cabin. Nézzük, hogy van-e még valami. Megnézem a poharakat még egyszer.
Ebből biztos, hogy jöttek meg az előzőből is. Ez meg... This glass has some wine traces, but no visible beeswing. Chateau Kaland. A decanter. Hát... Na nézzük, akkor mi volt. Szerintem imitálták a rablást, mert ugye megtaláltuk az ezüstöket, hogyha ugye ha valaki el akarja vinni, akkor elviszi magával, és nem rejti el a kútba, ugye? Ugye akkor ez így lesz. Halálos baleset, vagy ezzel a piszkavassal vágták fejbe. Hát... Vagy lehet, hogy mondjuk mit keresne, akkor a vér ugye ott a kandalló, a tűzhelynél. Hát, legyen véletlen baleset. Na, ki a gyilkos? Hát a felesége miatt, igen. Önvédelemből, hát nem biztos. Nézzük más opciót, hogy mik vannak. Na, akkor egy akkor nézzük utána a matróznak. Akkor még nincs vége a nyomozásnak. Menjünk a Baker Streetre. Na. Szólunk a kis csávónak. Vagy, nem tudom. Ja, hát akkor... My search must be focused upon the ship. My search must be focused. Akkor nem az újságokba. Technológia. Történelem. Kutatás.
1893, rossz időt néztem. My search. Na nézzük. Gibraltár sziklája. Here it is. Na nézzük. És akkor most. The shipping company, the Adelaide, Southampton, London line, and its address. Interesting. It must be the place where they keep the records, including the one for the crew of the Rock of Gibraltar. I think that if you pretend you're from Scotland Yard, they'll give it to you without any problems. But I have another solution. I'll call in the specialist. Hívunk egy specialistát, azt mondja. És most hol megyünk? Meg kell talán a legénység listát. Ja, igen, szólunk a kisrácnak. Az ért hozzá. Wiggins, could you come upstairs, please? Az előző nyomozások során is egyszer segített. At your service, Mr. Holmes. I need a register, my young friend. If you could borrow it, there will be half a guinea for every one of you. I need the crew list of the Rock of Gibraltar in 1893 and their current employment. I'm straight on it, Mr. Holmes. Na, Do you rajta really van think a... they'll find it, Holmes? My secret police is better than the Yard in many ways. Azt mondja, hogy az én titkos rendőröm Here it is, Mr. Holmes. jobb, But mint we a... can't take it back. It's too risky. Put it on the table. I'll take care of it. Good work, young Wiggins. Na, megdicsértük, hogy szép munka volt. Na, nézzük ezt a... This list shows the senior officers of the Rock of Gibraltar, on which Lady Brackenstall and her maid made their voyage. Lady Brackenstall does not know anyone in England. This must mean that someone on this list is our mysterious visitor. And these are the lists of the senior officers of the Adelaide, Southampton, London line ships. Let us find out who was in London upon November the 7th. No, November... This officer was on a ship that sailed half a month ago. He wasn't in London at the time of the crime. Okay. I do not think that this sailor has any connection to the case. I do not think that this sailor has any connection to the case. I do not think that this officer was on a ship that sailed half a month ago. He wasn't in London at the time of the crime. Cool. Mr. Jack Crocker was in London upon the date of the crime, and he is due to depart in 2 days. Akkor Harry, Ernest nincs, George nincs, Thomas. Harold, Thomas. This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. Őt is kihúzzuk, Ernestet kell keresni. This officer is still at sea,
therefore he cannot be involved. November 12, ugye? Harryt. This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. Captain Jack Crocker is our mysterious visitor. Na, He was the only one around at titkos the time of the murder. látogatónk. This Akkor Crocker, most do you think... It would be interesting to meet him. Our young friend should be able to find him. egy fiatal barát meg tudja találni. Na, azt mondja. Beszéljük vele. Wiggins, could you find a way to bring this Captain Crocker here to us? Crocker kapitányt kell Holmes, megtalálja. that could be dangerous. No Lehet, hogy problem, veszélyes. Mr. Holmes. Nem probléma. Azt mondja, megtalálja. Na? Mr. Holmes, I was informed that you were looking for me, and I'd like to know why. Yes, Nem it is tudja, hogy miért important that we keressük. talk. You will soon understand why. Na, ezt profilozzuk le. Tiszta, őszinte nézése van, ugye? Erős felépítésű. Vagy testalkatú. Hát... mi az újságpapír tinta van a kezén? Tiszta csizmái vannak. Van egy kése, amivel el lehet vágni a csomót. You are acquainted with Lady Mary Brackenstall, are you not? Yes, I think I do remember her from when I was first officer, but I still don't see... It seems your relationship went beyond that of mere passenger and first officer. How dare you? Indeed, how reckless a feeling is love, particularly if one is prepared to commit a murder in its name. Explain yourself this instant. You are aware that the murder made the headlines of the morning press. You read the newspaper report, but to your dismay, found it much fabricated. Once you learned that I wanted to see you, you came straight away. You needed to know what I had found. You... and what do you know? That evening, you were with Lady Brackenstall, despite the danger. I'm not afraid, Mr. Holmes. Besides, all of this is just guesswork. You would be right if there was no evidence. What then? Kiöltözött neki, ugye? Lady Brackenstall was tied to a chair on the night of the murder. And it was you who tied her up. You call that evidence? És hát megkötözte. Azt mondja. Igen, yes, as she was tied with a sailor's knot. Your handiwork. So, it's a sailor who's done it. That proves nothing, Mr. Holmes. Nem bizony semmit, Not mondja. the only sailor in London right now. Your Minden theory is flawed anyway. hajós tudja ezt. On the night of the murder, I was aboard the Sharp. I was supervising the repair of a porthole. At night? It was an emergency. There was a leak. You can ask the ship's carpenter. He can confirm. I'm sure that he can. Perfect. In that case, we have nothing more to talk about. Good evening, gentlemen. Holmes, what should we do now? Would you like to check his alibi? No. There is no doubt that these men will testify in his favor, and there will be no way to check.
Nem tudjuk leellenőrizni az alibiét, ugye? We must work with what we have. We have all the puzzle pieces. Dolgoznunk, amíg van. Now I understand why you dissected the bell rope. Na nézzük, mink van. No. A kapitánynak az alibi az, hogy a fedélzeten volt, amikor a gyilkosság történt, bár már nem említettük, hogy mikor történt a gyilkosság, szóval na mindegy. Szerintem hazudik, vagy azt írja itt, hogy hazudik. Gyorsan megjelent, amikor hallotta, hogy keressük őt. Hát, van-e alibije, vagy nincs. De mondjuk, jó, mondjuk a tengerész csomót, ezt tényleg a tengerészek meg tudják kötni. Jó, oké, az összes, az addig oké. Csak hát tintás volt a keze is, újságtintás, és hát nem tudom, egy. Ja, de döntenünk kell. Hát legyen az, hogy hazudik. Akkor mi lesz belőle? Hát, egy kapitány, egy gyilkos? Nem tudom, egyre nagyobb ez a lufi. Önvédelembe tette. Azt mondja. Úgy döntött, hogy megtartja a titkát. Nem kell, hogy értesítsük a rendőrséget, vagy letartóztatjuk. Hát, nem tudom. Lehet, hogy csak az óránál fogva vezette mondjuk a csaj. Meg, ha meg elhisszük, ugye, akkor meg nem jó. Hogy ott volt a fedélzeten, és hát ugye figyelt, meg mit tudom én, szóval a rablás, az biztos, hogy ő kitalált. Az biztos, hogy kitalált, mert akkor nem találtak volna meg az ezüstöt. Az is biztos, hogy két ember volt, úgyhogy az újságba szereplő apa és két fia, ugye, az nem lehettek. Mert ők elvitték volna az ezüstöt, nem hagyják itt. Na akkor... Hát...
mondjuk szerelmes bele, vagy volt bele a kapitány, amikor ugye még első tiszt volt. Hát nem tudom, mentsük-e fel, mondjuk gyilkosság, azért mégiscsak gyilkosság. Hát... tartóztassuk le. Nem tudom. Egy pillanat. Hát, nincs a chatbe senki, akkor mindegy. Jó lett volna így eldönteni, hogyha van valaki a chatem. De hát... magas rangú, ugye? Tengerész. Máshogy nem lehet. Így. Ez se jó akkor. Hát pedig... akkor viszont... kapitánya. A gyilkos. Önvédelemből tette. Hogy megmentse a nőt, ugye a bántalmazásoktól. Hát... legyen ez, mert mondjuk csak lehet meglökte, és ugye... és beütötte a fejét a... Wiggins, could you ask Mr. Crocker to come here again, please? Right away. Na, ide hívjuk megint. A kapitányt. Why did you make me come here again, Mr. Holmes? It is over. I know that it was you who killed Sir Eustace Brackenstall. What? I know, because of the height at which the rope was cut. The knife used was a sea knife. The knots were sailor's knots, and not least the sheer force that was put behind the killing blow. And because you are the only one who knows Lady Mary Brackenstall in London. And ugye az a nem tudom hanyadik indok, hogy ugye ő volt az egyetlen, aki ismerte itt Londonban, és ugye be is ismeri, itt van, tessék. Sose jött meglátogatni őt. When I talked to her maid, who told me everything, I was insane with rage. I was due to set sail for 6 months away. Ez volt az igazi. I wanted only to see her again. But it turned into a damnable nightmare when he barged in. He dared raise his hand to her. He was not even worthy of licking her boots. Oh, I regret nothing. I admit I killed the monster out of love for her. She will forgive me if she is able. Lady Brackenstall already forgave you. She said nothing. Nem mondott semmi. But that makes her an accomplice as well as her maid. It places her in danger yet again. Mr. Holmes. You would not have managed to protect her. Till I die, do you hear me? Here is a letter that sets everything clear. And it is the one that should be disclosed to the police. I am the only culprit. Mary had nothing to do with it. Now it is time to end this. Itt az ide befejezni, ugye? Akkor... na.
Na. Most mi van? Na jó, elvettük tőle a fegyvert. Please forgive me, Captain Crocker. I wish only to test your sincerity, and your words and deeds have far exceeded my expectations. See here, Captain Crocker, we'll do this in due form of law. You are the prisoner. Watson, you are a British jury. Captain Crocker, the evidence shows that you acted without premeditation and used reasonable force to protect an innocent victim from her husband's brutality. Your devotion pushed you to attempt to kill yourself in order to protect the one you love. Now, what say you, gentlemen of the jury? Not guilty, my lord. Vox populi, vox dei. You are acquitted, Captain Crocker. So long as the law does not find some other victim, you are safe from me. Mr. Holmes. It is a great responsibility that I take upon myself, but I will give Lestrade an excellent lead, and if he can't avail himself of it, I can do no more. Come back to your lady in a year, and may her future and yours justify us in the judgment which we have pronounced this night. Inspector, I'm afraid that the murderers have escaped us. What? Do you mean to tell me that you failed? Never thought I'd live to see the day. I mentioned the murderers, not the case. It is obvious that the crime was committed by 3 criminals who cannot be the Randalls. You really think so? You only need to find a gang of 3 thugs wandering around. I can trust you to do that. If they exist, I'll catch them. You'll find someone, I have no doubt of it. Goodbye, Inspector. Most akkor a randalokat csukatjuk le. Hát jó, most már így marad. Na nézzük, hogy döntöttek mások. Na, végre egy ügyet úgy jutottam meg, mint mások. Ilyen se volt még. Mindig ilyen elvontan oldottam meg az ügyeket. Na nézzük. Belenézzünk a következőbe, aztán holnap folytatom. Holmes, for heaven's sake, whatever's going on? Oh, hello, Watson. You're early. Did you kill all of your patients? What? Holmes, where have all these wretched bees come from? I increased the temperature of the room so as to prevent them from hibernating. I needed to take a sample of honey. But it worked, Watson. We will have honey all year round. Na most lesz egész évben, nézzük, ugye? They're domestic bees, Apis mellifera, such industrious workers. Anyway, Watson, I am sorry, but I must leave you. I'm in rather a hurry. Bocsánatot kérem, hogy el kell hagyjam. Yes, but nothing as thrilling as this experiment. A theft of plants at the Royal Botanic Gardens in Kew. I'm helping a minister who's an old friend of mine. You can join me if you like. Segítünk egy miniszternek, ugye, a királyi kertben. Workers of yours. Besides, you'll need a helping hand with the flowers you're intending to bring back. Watson, however did you guess? For the great Sherlock Holmes to bother with the theft of plants. Come on, admit that you're planning to spoil your little bees with some rare pollens. Since when did I become so transparent? Ugye a Watson is csatlakozik hozzánk mégiscsak. Ritka polleneket fogunk idézőjelbe begyűjteni. Meg ugye az a feladat, hogy találjuk meg az ellopott növényeket, ami a kiállításról tűntek el a kertből. Tudom. Ennyi. Szóval
akkor holnap innét folytatom. Aztán meglátjuk, hogy meddig jutunk. További szép estét nektek. Sziasztok!